Sziasztok! Azt mondja, ki kérek küldeni egy értelmes értesítőt, mert amit sikerült elküldenem, az természetesen rossz volt. Szóval, így ide. Ez így jól van. Kezdődhet a mai Danganronpa. Oh boy! Yeah. Második hely, így járt el, Kristóf, így járt el. Na, kell egy fordító, kell két fordító, csak úgy a biztonság kedvéért, illetve előkaparom hamar gyorsan a kontrolleremet. Ja, elvileg minden fullosan megvan. Ja, hello mindenkinek, aki időközben ideért. Készen álltok a nyomozásra? Én nem tudom, hogy mi fog engem várni, hogy mennyire lesz bonyolult. Nem tudom, hogy mit várjak így a harmadik résztől. A második résznek a nyomozásai azok időnként rohadt hosszúak tudtak lenni. A harmadik rész felé nem igazán léteznek az elvárásaim, de ezt majd így is meglátjuk, hogy pontosan hogyan is fog megtörténni. Azt mondja, Danganronpa V3, és hogyha minden igaz, akkor innen mehet is a lofi hip-hop. Aztán let's do this. Nem, ezt nincs kedvem végignézni még egyszer, az egész mindenséget. Jó, kint van fullscreen-en, látom, minden rendesen megy. Ez egy load game, és 23-a volt már. Amikor elkezdődött a nyomozás, mert 23-ánál jártunk. A hányadika van? 26? Ja, 26-a van. Jézusom. Megy ám az idő, milyen március van. Szóval, a kérdésem a következő. Miért nem látom innen a hullát? Igazából figyeljetek, mindenkivel úgyis beszélnünk kell egy picit. Well, hát... If you are the ultimate detective, then you've got the eyes on the culprit, right? Hogyha te vagy az ultimate detektív, akkor te már is látod magad előtt a tettes, nem? Mi? Mondd nekem, hogy ki a tettes. I don't mind if it's just an educated guess. Az sem érdekel, hogyha csak egy esetleg megalapozott találgatás. I wanna know too, én is szeretném tudni. No, I'm sorry, I can't say anything yet. Bocsi, de nem, még nem mondhatok semmit. But there is someone you are a little bit suspicious of, right? No, there's gotta be. De akkor is van legalább egy ember, akit egy picit gyanítasz, nem, hogy ő lehetett. Na, gyerünk már, kell, hogy legyen egy... But you're afraid of that. You're afraid of suspecting someone, aren't you? De félsz ettől, nem? Rettegsz attól, hogy valakire gyanakot, nem? That's how it looks to me, legalábbis nekem így tűnik. But with things the way they are, wouldn't it be better if for you to suspect others more? Azonban per pillanat, ahogy állnak a dolgok, nem lenne jobb, hogyha többet gyanúsítgatná másokat? Az csak több káoszt kavarna szerintem, de ki tudja. Na, mindenki megjött a nyeh csapatból. And let me just warn you, és hadd figyelmeztesselek. The way the world works is that those who speak win. Those who speak win. The truth can easily be twisted. Aha, tehát a világ úgy működik, hogy aki beszél, az nyer. Az igazságot könnyedén el lehet csavarni. Ki lehet facsarni, csavarni, nem tudom azt, hogy fogalmazzam meg értelmesen, egyik se hangzik nekem jól. In order to fix a twisted truth, you need something even more powerful. Annak érdekében, hogy egy nyakakitekert igazságot megjavítsál, annak érdekében valami sokkal erőteljesebb dologra van szükséged. What do you mean? Ezt hogy érted? I mean, the testimonies without evidence are powerless, be careful. Úgy értem, hogy az ellenkezések mindennemű bizonyíték nélkül erőtlenek. Szóval vigyázzatok, legyetek elővigyázatosak. Ez egyféle figyelmeztetés volt Riomától. Aha. Kirumi, veled mi a helyzet? Why did the culprit not step forward and take advantage of the first blood perk? A tettes mégis miért nem lépett előre és használta ki az előnyét az első gyilkosság bónuszát egészen pontosan, ugye, hogy ne legyen megbüntetve? Mi? The culprit must have killed to survive, so it is odd that they would not step forward. A tettes valószínűleg azért gyilkolt, hogy túlélje, szóval eléggé fura az, hogy nem lépett előre.
True, I wonder what that means. Igen, igazad van, ez olyan mit jelenthet? I can't think of several possibilities, but the worst case scenario is... sok lehetőség jut eszembe, de a legrosszabb, ami történhet, az az, hogy the corporate's objective wasn't to survive, it was to kill everyone here. A tettesnek az igazi célja az nem a túlélés volt, hanem az, hogy mindenkit megöljön itt. Everyone? Mindenkit? That would explain why they would forgo their survival in favor of a class trial. Igen, ez megmagyarázná azt, hogy mégis miért nem részesítenék előnyben a saját túlélésüket a próbatétel során. But doesn't that seem like a bit of a stretch to you? De ez nem túl nyakakitekert neked? Well, if the culprit is also the mastermind, then it's certainly plausible. Hát, hogyha a tettes az, aki az egész mögött áll, akkor ez lehetséges. Eszter, még semmiről nem maradtál le, éppen beszélünk mindenkivel a tett helyszínen első körben, miatt még nekállunk rendesen a nyomozásnak. Well, true, killing us all does seem like something the mastermind would do. Ja igen, igazad van, végre mindannyiunkat megölni, ez pont olyan dolog, amit ennek az egésznek a megrendezője szeretne. Sokat fogok inni, mert a fasért sós volt. Úgyhogy valószínűleg többet fogok most elcsendesülni. So we cannot lose this fight. Even on this uncharted path, we must find our way. Szóval nem veszíthetünk még ezen a járatlan úton is, meg kell találnunk a magunk útvonalát, amint célba érhetünk. Jó, hát a Shuichi valószínűleg vele kéne beszélnünk első körben, szóval vele beszélek legutoljára. Természetesen. I don't know who killed Rantaro, but it's Monokuma's fault it happened. Nem tudom, ki ölte meg Rantarót, de biztos Monokuma hibája az, hogy megtörtént. Because he pressured us, this happened, azért, mert ilyen nyomás helyezett ránk, ezért történt ez meg. The motive he gave us is part of it, and so is that strange music. A motiváció, amit adott nekünk, a motiváció, amit adott nekünk, az is részét képezte ennek, illetve az a nagyon fura zene. Ja, ami szólt. Yeah, he played that music at such a high volume to make us feel sick and want to kill. Olyan hangerőn játszotta azt a borzalmas zenét, hogy belebetegedtünk és már ölni akartunk. It was awful, I thought I'd go crazy. Igen, tényleg borzalmas volt, azt hittem megőrülök én is. I bet someone felt pressured by that and killed Rantaro. Lehet, hogy valaki emiatt érezte magán a nyomást és ölte meg Rantarót. It's all Monokuma's fault, ez mind Monokumának a hibája. Mindig minden Monokuma hibája, of course. De attól még térjétek egymást. Anyway, we have to stop the mastermind, so this is the last murder that ever happens here. Na mindegy is meg kell találnunk azt, aki az egész mögött áll, hogy több gyilkosság ne történhessen itt, ez legyen az utolsó. We just have to, muszáj. Promotional video. Igen, hogy a motivációs videó az egy truth bullet lesz. Na ezt nem látom magam előtt, hogy ezt hogy fogjuk használni truth bulletnek, de akkor jó. Miu, mared mi a helyzet? Don't talk to me, crotch itch. I'm fucking busy. Ne beszélj hozzám, mi az? A cockroach az mi magyarul? Csótány. De csótány, mi? Az itch az konkrétan... Az a baj, ezt annyiféleképpen lehet fordítani. Alapjáraton ugye az itch az, amikor valamit viszket. Mi az a csótány csippés? Vagy nem tudom pontosan minek nevezett minket, mindegy, szóval legyünk csótányok. Az olyan jól hangzik, nem? I'm fucking busy, dolgom van. Kibaszottul dolgom van, azt mondta Miu. Continued ignoring us while she fiddled with a controller, tehát továbbra is ignorált minket, miközben egy kontrollerrel szórakozott. Was it controller for, és az mire való? Dun. It's a prone! Jó, dun. Prone? Mi akar ebben a szituációban lenni a prone? Mert sokféle fordítása van ennek a szónak. Azt mondja... elterültség, földre, hajlam, lejtőség, hajlamos valamire... Prédikáció, szentbeszéd... Ó, Isten, hányféle dolgot jelenthet a prón amúgy azt a rohadt életbe? Na ezt meg nem mondom, hogy ez mire referál pontosan ennyi jelentés közül, hogy ezt mindjárt meglátjuk. Amúgy most nézem, hogy ilyenkor leteszi asztalra nektek is, ez így nem jó. Várjatok. Ablak felvétel, helyett, game, és... specifikus ablak felvétele, mindjárt látjátok, így.
így nem fogjátok látni a Steamet, amikor leteszem asztalra. Lehetőleg legalábbis. Így jó lesz. A drone? I don't mean to bite in the conversation, but don't you mean a drone? Jó, oké. Nem akarok beleszólni a beszélgetésbe, de az nem inkább egy drone, mint sem prone. If it was a prone, it would team up with the rest of the Ganglion Alliance to destroy humanity. Mi az a prone? Oké. Rendben, nincs több kérdés. Hogyha egy prone lenne, akkor a Ganglion szövetségnek a részét képezd, és éppen próbálna elpusztítani az emberiséget. Tudod, ez valami animére referált, amit nem ismerek, vagy egy itteni világbeli animéről beszél, én nem tudom. De még Káde se tudja, hogy mi a rákról beszél ez a csaj, úgyhogy tudjátok, még nem is zavar. Hogy én nem értem. Wait a second, the controller is... Csak egy pillanatot, az a controller az... Now you're getting it, dick cheese! Látom, kezdett kapizsgálni, faszfej! Ez még a szebb verziója volt annak, amit mondott. Még finomítottam rajta. Ennél sokkal durvábbat mondott. She laughed obnoxiously and pointed her finger upward. Eléggé terjedelmesen nevetett egyet, majd az ujját a plafon irányába szegezte. Feast your eyes on the latest creation. Oké, szóval vessetek pillantást a következő teremtésemre, vagy teremtményemre, nem is tudom, minek nevezzem, a következő találmányomra, ez már jobban hangzik. Amit én Iruma fedeztem fel. It's a drone, ez egy drón. Miért? Ez csak egy sima drón, miről beszélsz? Hogyha egy dróm lenne, nem pedig drón, akkor valószínűleg egy nagy rakás, vérszomjas bestiát vezetne. Még mindig nem értem, hogy miről beszéltek. Mégis ezt mikor csináltad? Elkezdtem unni magam, miután elkészültek a kamerák, amiket nektek csináltam, szóval átalakítottam az egyik távirányítható repülőt. Ja, és természetesen raktam rá egy kamerát is, szóval tökéletes madártávú képeket lehet vele készíteni. Hogy itt is van a gomb kontrolleren. Ezt észre sem vettem, hogy itt van egy gomb. Okay. From there, I'll use the photos as a reference to draft a floor plan to help the investigation. Aha, tehát ez felviszi a levegőbe, elkészít egy pár képet, és így lesz felülnézetből egy képünk a gyilkosság helyszínéről. Tudjátok, amiket Chiaki rajzolt nekünk a 2-ben? Ez igazából ez tényleg tök jó ötlet volt. Ezt miután nem vártam. Nem olyan fajta... nem olyan fajta embernek tűnik, aki aktívan részt venne az ilyen dolgokban, eléggé meglepő, hogy ennyire komolyan veszi. Mindegy. This way I get out of having to do any actual investigative work, legwork. Bahaha. Szóval ezáltal képes leszek kibújni a feladat alól, hogy nekem is nyomoznom kelljen. Bahaha. Drafting a floor plan with photos. Tehát egy alaprajzot csinálni fotók által. That's amazing, I'm sure this will help the investigation. Ez lenyűgöz, ez biztos segíteni fog a nyomozásban. The only problem is I'm not used to operating a drone and taking pictures with it. Az egyetlen problémám az az, hogy nem igazán vagyok hozzászokva ahhoz, hogy irányítsak egy drónt, miközben fényképezek is. You shouldn't be proud of that, and if you don't hurry, the investigation will end soon. Erre szerintem inkább ne legyél büszke. Illetve jobb lenne, hogyha összekapnád magadat, mert ki tudja, mikor ér véget a nyomozás. Ezt mindig véletlenül megnyomom ezt a gombot. I can't do shit about that, so just calm your tits and shut up. Ezzel nem tudok mit kezdeni, szóval nyugtasd le a csöcseidet és fogd be a pofádat. Shut up, you, my chest is way better than your nasty cow udders. Fogd be a lepcses pofádat! Az én belleim akkor is jobban néznek ki, mint a te tőgyeid! És Káda visszaszólt neki! Tőgyek! Azt mondja, legalábbis az arra referál. Azt hiszem. You're a bit wimpy when someone stands up to you, huh? Eléggé hamar magadba zuhansz, amikor valaki visszaszól, mi? You're actually a complete wuss. Lehetséges, igazából egy gyáva alak vagy? Ja, nem vele akartam beszélni. Ja, oké.
Tsumugi, veled mi a helyzet? Don't know who killed the hunter, but it's Monokuma's... Ja, ezt vele már beszéltem, hülye vagyok. Azt hittem, hogy vele még nem beszéltem. Jó, akkor a következő az Shuichi lesz. Hey Kade, do you remember what we saw when we came here? Kade, emlékszel arra, amit láttunk, amikor ide jöttünk? Igen, emlékszek rá. We saw the moving bookcase close on its own, right? Láttuk, ahogy az elmozdítható szekrény önmagától bezárul, ugye? No one even touched it, so how did it happen? How did that happen? Senki nem ért hozzá, akkor mégis ez hogyan történhetett meg? Actually, it has to do with how the bookcase works, tehát valószínűleg az van köze, hogy hogyan működik az a polc. Shuichi moved the bookcase to reveal the hidden door. Igen, tehát Shuichi megmutatta mindenkinek az ajtót, elmozdította a szekrénysort. Take a look at this, if I let go of the bookcase, nézzétek ezt, hogyha elengedem a szekrényt. He let go of the bookcase and after waiting for a bit, elengedte a szekrényt és miután egy pár másodpercet várt. Visszazárult. Igen. The bookcase is set up like an automatic door. It closes after a period of time. Hát ez a szekrény sor, ez automatizálva van, mintha egy ajtó lenne, szóval egy rövid idő után bezárul. It makes perfect sense when you think about it. Tökéletes értelmet nyer az egész, hogyha jobban belegondolsz. If it didn't close on its own, you wouldn't be able to put the bookcase back after you went inside. Hát, hogyha nem működne magától, nem zárulna vissza magától, akkor nehéz lenne visszahelyezni a szekrényt a helyére, miután te bementél. I see the bookcase has to close on its own once you go through the hidden door. Aha, értem, szóval magától kell bezárulnia, hogyha bementél az ajtón. Igen, hozzáadva a bizonyítékokhoz, but wait, if the bookcase, értitek? Bookcase, hogy lehet ennyire rosszul olvasni? A close meg a case összeolvadt. If the bookcase closes itself after you enter the hidden door, de várjunk csak, hogyha magától bezárul ez a szekrénysor, vagy lezárja az utat ez a szekrénysor, hogyha valaki belép a rejtett ajtón, oh, maybe the reason why the bookcase closed itself, vagy lehetséges, hogy azok annak, amiért magától bezárul az, hogy was because the mastermind was hiding just past the hidden door, az azért lehetett, mert pont ez mögött, az ajtó mögött rejtőzött az illető, aki az egészért felel. After killing Rantaro, they ran through the hidden door. It certainly is possible. Hát miután Rantarot megölte az illető, valószínűleg az is előfordulhatott, hogy keresztül rohant az ajtón, és ezt követően rázárult. Let's check that now, ezt gyorsan nézzük meg. És azt hogyan tervezed? The dust on the card reader, remember? A por a kártyaolvasón, emlékszel? Shuichi moved the bookcase again to reveal the hidden door once more. Igen, Shuichi elmozdította a szekrénysort ismét, annak érdekében, hogy csekkoljuk a kártyaolvasót. Mi? Köpeny? Oké. Natin, te miért köpenyben üldögélsz a gép előtt? What? Alright, let's see. Oké, lássuk. We leaned in to get a closer look at the gap of the card reader. Közelebb hajoltam, hogy jobban bele tudjak nézni a nyílásába a kártyaolvasónak. The dust is still there. A por még mindig ott van. It looks like the card reader wasn't used. Úgy tűnik, hogy a kártyaolvasót nem használta senki. That means the mastermind didn't hide here. Ami azt jelenti, hogy aki a tettes, vagy aki ezért az egészért felelt, nem itt bent rejtőzik. What if the mastermind replaced the dust after they used the card reader? Mi van akkor, hogyha a kártyaolvasó használata után ismét beporozta a tettes? No, I remember exactly where I put the dust. This hasn't been moved at all. Nem, én pontosan emlékszek arra, hogy hogyan helyeztem rá a port erre a nyílásra, és egyáltalán nincsen semmi változás. I think it's safe to assume the mastermind did not go through this door. Szerintem feltételezhetjük azt biztonságosan, hogy ezen az ajtón senki nem ment keresztül. And the one who moved the moving bookcase at the time, szóval aki elmozdította ezt az ajtót abban az időben, az nem más volt, mint Rantaró? I can't say for sure, ezt nem mondhatom biztosra. We'll know more when we get the pictures back. Tehát ezt majd jobban fogjuk tudni, hogyha megszerezzük a képeket, vagy hogy megkaptuk a képeket. There is a chance that someone else was hiding here. Jó esély van arra, hogy valaki más rejtőzött itt. Igen, a por hozzáadva csútbeletekhez. Well, I still think the mastermind is the culprit. Én még mindig azt gondolom, hogy aki az egészért felelő a tettes. So we just need to find the clues that can connect to us to the mastermind. Igen, szóval csak meg kell találnunk a nyomokat, amik valamilyen módon összekapcsolják az esetet az illetővel, aki ezt az egészet megrendezte.
We'll end the killing game that way too, és így hamar véget fogunk vetni a gyilkolászós játéknak is. Ja, akkor a kérdés a következő. Erre, hogyha rányomok, itt gondolom semmi nem történik. Igen, most be van zárulva. You guys set up a security sensor on top of the bookcase, right? És srácok, egy biztonsági mozgásérzékelőt felállítottatok erre a szekrényre, ugye? Vagy elrejtettétek a szekrényen. Yeah, it should still be there. Ja igen, valahol itt kéne lennie, hadd nézzem meg. Goddamn, semmiről nem maradtál le. Még mindig tökéletesen el vagyunk a nyomozással és beszélgetünk mindenkivel. Shuichi climbed up the ladder and looked on top of the moving bookcase. Shuichi felmászott a létrán és megnézte a szekrénynek a tetejét. It's still here, még mindig itt van. Mondjuk most már lehet, hogy levehetné minden. Removing it is fine, but won't your receiver go off when you move it? Persze leveheted, de nem fog megszólalni a jelvevőtök, amikor onnan leemeled? No, it's alright, I turned the receiver off. Rendben van, kikapcsoltam a jelfogadót. You can turn it off? Le tudod kapcsolni? Yes, I made sure to switch it off on the way down here. Ja igen, biztosan mentem, hogy kikapcsolja, miközben lefele jöttünk. I thought the mastermind could still be inside and I didn't want to alert them. Hát azt hittem, hogy még idebent lesz a tettes, szóval nem akartam felkelteni a figyelmét. I see, smart thinking. Ó, értem. Milyen ravasz gondolkodásmód. Receiver, és akkor a kérdés a következő. Miket tudunk itt még nézni? Földgömbbel történt valami, szerintem ennek semmi köze nem lesz az esethez. Igen, egy rejtélyes földgömb, de ennek semmi köze nincsen az esethez. Igen. És esetleg... Várjátok. De nem vagyok hozzászokva ez a két joystickhoz. Fú, de nagyon fura kontrollerre játszani. Azt keres egy drón a plafonon. Épp azt találta fel Miu. Úgyhogy azzal próbál madárlesből, madártávból. Az a baj, hogy egy szobán belül ez nagyon furán hangzik, de azért, hogy magasról akar képet készíteni a szobára, hogy jobban átlássuk a gyilkosság helyszínét. The moving ladder I used to reorganize the books on top of the bookcases. Igen, tehát az elmozdítható létre, amivel a könyveket helyeztem át. Nothing out of the ordinary here, semmi különös nincs itt. Akkor a kérdésem a következő. Ezeket arrébb kéne rakni, mert tudja, hogy valami lesz a könyvek mögött. Én ebben egészen biztos vagyok, hogy valamit fogunk találni a könyvek mögött. Ja, bocsi, Rio, nem téged akarlak lelőni. Jó, akit, egér. Most adtam fel. Dun. Azt nem tudom azt nem tudom lelőni, oké. Legalább lesz megint monokoma coinunk. Ó, még ezeket is le tudjuk szedni, külön az egyenként lévő könyveket. Ó, ez de menő. Székek? Székek azok nem mennek. Jó. És ott a bent lévők, semmi. Itt viszont vannak még egyenként könyvek a földön, amiket szintén ki tudok lőni. Ezeket gyorsan leszedem, aztán átcsekkolom még egyszer a szobát. Most meg le tudtam lőni, mikor az előbb nem. Na, azt mondja, hogy... Mi? No, nem B-t akartam nyomni, Y-t akartam nyomni. Nincs semmilyen rejtett cuccét. Hát oké, akkor nézzük a holttest közeli... holttest körüli részt. I'm pretty sure I don't need to tell you this, but shouldn't we investigate Rantaro's body? Nem hiszem, hogy ezt külön meg kéne jegyeznem, de nem kéne átkutatnunk Rantaro holttestét? Yes, if we wanna find clues, we have to. Ja igen, hogyha nyomokat akarunk találni, akkor mindenképpen muszáj. But if it's too much for you, Kade, you don't have to, okay? Hogyha neked ez túl sok lenne, Kade, akkor nem muszáj neked csinálni. No, it's fine, I can do it. Nem, rendben lesz, meg tudom csinálni. My mind was zen and I started to walk toward Rantaro's body. Tisztáztam a gondolataimat és elindultam Rantarónak a holtteste fele. Oh boy. The last time I saw Rantaro, he was still alive and well. Mikor legutóbb láttam Rantarot, még mindig élt és virult. Why did Rantaro die here? Miért pont itt halt meg?
What do you mean die here? Hogy érted azt, hogy itt halt meg? I mean, if Rantaro was the one who moved the bookcase, mert hogyha Rantaro volt az, aki elmozdította a polcot, that would mean he came all the way over here after the bookcase opened. Akkor ez azt jelenti, hogy egészen idáig jött, miután kinyitotta az a szekrény sort. He moved away from the hidden door to this spot. Why would he do that? Tehát képes volt idejönni ebbe a sarokba, valamiért eltávolodva a rejtett ajtótól, mégis miért tenne ilyet? And there is no trace of his body being moved, és semmi nyoma nincs annak, hogy elmozdították volna a testét. It doesn't add up, egyszerűen nem stimmel ez. Are you okay? You gone pale? Minden rendben van? Kezdesz elsápadni egy picit. Although I guess that's normal, we have to investigate a body after all. Mármint, oké, végül is ez normális, elvégre egy holttestet kell átnyomoznunk éppen. The body of someone who was alive and talking to us just a little while ago. Egy olyan testet kell átkutatnunk, ami az előbb még élt, és könnyeden beszélgetett velünk. It's okay, really, we just have to do our best. Most tényleg rendben van, csak bele kell adnunk mindent. Not just for Rantaro's sake, nem csak Rantaro érdekében, de mindenki számára, hogy megbosszulhassuk őt. And so we can protect everyone else, és hogy mindenki más ezáltal megvédhessünk. We have to defeat the mastermind who's orchestrating this whole thing. Le kell győznünk azt, aki az egész mögött áll, és ezt az egészet megrendezte. Kade, I'll help you in any way I can, I'll support you for this investigation. Kade, ott segítek, ahol tudok, ebben a nyomozásban támogatlak minden erőmmel. I am sort of a detective after all, elvégre valami detektívféle vagyok. Sort of. You are a detective, remember? Mi az, hogy féle? Te az vagy, emlékszel? Ja tényleg. Érdekes egy duó. Ez a sok vérnyom amúgy. Várjátok, ezt nem tudom lelőni, nem pedig ezt az előbb esküszöm leszettem innen. Jó, Rantaro holtteste, nézzük közelről. I know we need to examine his body, but I'm not sure where to start. Lehet, hogy át kell kutatnunk a testét, de honnan kezdjen? It's okay, I can do it. Rendben van, majd én csinálom. Shuichi showed no hesitation as he began to examine Rantaro's body. Shuichi habozás nélkül elkezdte átkutatni Rantaro holttestét. There is a blood on the back of his head. Tehát van egy kis vér a fejének a hátulján. It looks a pretty deep wound. Úgy tűnik, hogy ez eléggé looks like a pretty deep wound, vagy eléggé mélysebbnek tűnik. It's consistent with blunt force trauma. Eléggé általános tompa fegyverrel mért ütés nyomait találja Shuichi, azt mondja. I don't see any other injuries. Nincsen más sebesülés a testén. Monokuma file is accurate. This must be the fatal one, tehát nincsen más külső sérülés. A Monokuma file úgy tűnik, hogy pontos volt ezen a téren. Nincsen semmi más seb a testén a végzetes seben kívül. So we can trust the Monokuma file, szóval megbízhatunk a file-ban. Yes, for now. Igen, egyelőre. Shuichi then stuck his hand into Rantaro's pocket, ezt követően pedig Shuichi beledugta a kezét Rantarónak a zsebébe. What are you doing? Te meg mit csinálsz? I'm checking what he has on his person, there might be a clue. Csak megnézem azt, hogy mi van nála, hát hogyha találunk valami nyomot. If we are going to do this, we have to be thorough. I told you I would support you after all. Hogyha már egyszer csináljuk ezt, akkor nem árt minél részletesebbnek lenni. Szóval, ahogy ígértem, támogatlak minden erőmmel. How can you say that with so much confidence? És hogy tudod azt mondani ilyen magabiztossággal? Come on, Kade, pull yourself together! Gyerünk, Kade, szedd össze magad! Rantaro had in his possession the key to his room and the student handbook monoped. Hát a Rantarónak a tulajdonában volt, tehát az ő zsebeiben volt egy kulcs, ami valószínűleg az ő szabályához tartozik, illetve a monopedje. The monoped is definitely his and it's exactly the same model as ours. A monoped az egyértelműen az övé, és egyértelműen ugyanaz a fajta modellje van, mint nekünk. He didn't have a card key on him, nem volt nála kártya. That's what I was thinking, but he didn't have it. Én is épp ezen gondolkoztam, de úgy tűnik, hogy nincs nála. Rantaro really wasn't the mastermind, akkor tényleg nem ő volt az illető, aki ezt az egészet megrendezte. Így szépen kényelmesen elhelyezkedek. Kezdett kényelmetlen lenni a pozícióm. Szóval... If he was the mastermind, he wouldn't have come here without the card key. Hát, hogyha ő lenne az illető, aki ezt az egészet csinálja,
akkor ő nem jönne el egészen idáig a kártyája nélkül, az egészen biztos. So, with what we know, there is the most likely possibility. Szóval, amit per pillanat tudunk, ez a legvalószínűbb eshetőség, hogy ugye nem ő felel itt mindenért, ami történik. I was Rantaro here if he wasn't the mastermind, akkor mit keresett itt Rantaro? Rantarónak a cuccai, majd megint menni kell a szobájába, és ez itt mi a földön? A bloody shotput ball. Ó, nem teke, hanem súlylökő golyó, tudjátok, nem itt eszembe a neve. Mindegy, majd valaki úgyis leírja, aztán rájövök. A bloody shotput ball on the ground. Igen, tehát itt az a véres golyó. Lehetséges, hogy ezzel a golyóval... Igen, ez mindenképpen a raktárból jött, az első emeletről, és csupa vér. That's a murder weapon, right? Ez a gyilkos fegyver, nem? I don't see anything else that could have been used. Nem látok semmi más, amit erre használhatott volna a gyilkos. Egy gyilkos fegyvernek. The shot itself is heavy. You would have to be fairly strong to use it as a weapon. Hát eléggé nehéz ez a fajta golyó, szóval... súlylökő golyó. Wow! Oké. Köszi Hungarian Girl. Akkor ez tényleg súlylökő golyó magyarul. Valamiért úgy emlékeztem, hogy van valami speckó neve, de ezek szerint tévedtem. Szóval eléggé nehezen használható fegyver, ez elvégre nehéz egy ilyen golyó. Very strong, ha? Szóval eléggé erősnek kellett lennie az illetőnek. Bloody shotput ball. Igen, egy ilyen véres súlylökő golyó. God, are you okay? We finished investigating the body. Rendben vagy, kell, de végeztünk a test átkutatásával. Let's get out of here for now, okay? Egyelőre lépjünk le innen, jó? Yeah, oké, bocsi. Súlylökövel nem kell, de babrát valamit? Hát itt vissza kell oda mennünk, megnézni, hogy hát valami nyomot hagyott az illető, aki onnan lenyúlt a golyót. Something is bothering me. Why did Rantaro come to the library? Valami zavar engem, mégis mit keresett itt Rantaro? It seems likely that he is not the mastermind. What reason did he have for coming here? Nagyon úgy tűnik, hogy nem ő volt az áruló, aki ugye, akinek hozzáférése van az ajtóhoz, a rejtett ajtóhoz. Szóval mégis miért jött volna ide? I'm guessing it had something to do with what Rantaro mentioned earlier. Valószínűleg ahhoz volt köze, hogy mit említett Rantaro nem sokkal ezelőtt. It's not about outfoxing everyone in this killing game, it's about ending the game itself. Ez nem arról szól, hogy ravaszabb legyen mindenki másán ebben a gyilkolászós játékban, hanem arról szól ez az egész, hogy véget vess mindennek. That's the real goal, ez az igazi cél. Ending the game itself. Befejezni ezt az egész játékot úgy, ahogy van. Then it's possible he noticed the hidden door in the library just like we did. Akkor lehetséges, hogy ő is észrevette a rejtett ajtót itt a könyvtárban, mint mi. Micsoda? Might have come to the same conclusion as we did, that the mastermind would come here. Lehetséges, hogy ő is arra a válaszra jutott, hogy valószínűleg bárki is áll mögött az egész mögött, ezen az ajtón át fog menni. You mean he had the same idea as us? Úgy érted, hogy ugyanaz az ötlete volt, mint nekünk? No way, he should have told us. Gyerünk már, el kellett volna mondania nekünk. We could have worked together, akár össze is dolgozhattunk volna. I collapsed to the floor, crushing by the weight of my frustration. Összeomlottam a földön, összeestem a földre, és szinte összezúzott engem a súlya a frusztrációmnak. No, he probably couldn't risk telling us. Nem, valószínűleg nem kockáztathatta meg azt, hogy elmondja nekünk ezt a létfontosságú információt. Like you said, he was suspicious of everyone. Pont mint mondtad, ő mindenkire gyanús volt. Mindenkit gyanított valamilyen szinten. I have you, Kaede, but Rantaro didn't have anyone he could trust. Nekem itt vagy te, Kaede, de Rantaro, neki senki nem volt, akiben megbízhatott volna. That might have been the only difference between me and him. Lehetséges, hogy ez volt az egyetlen különbség közte és köztem. As he said that, he offered me a hand. Ahogy ezt mondta, kinyitotta nekem az egyik kezét. I took his hand and he firmly pulled me to my feet. Elfogadtam a segítőkezet és két lábamra visszahúzott. Shuichi? Kaede, let's go, we can't waste time now. Menjünk el, de nincs vesztegetni való időnk. You're not going to give up, right? You're going to save everyone. Nem adod fel, ugye? Meg akarsz menteni mindenkit. Shuichi? He's right, I can't give up now. Igaza van, nem adhatom fel most. Thanks, I feel like I can rely on you even more.
Köszönöm, úgy érzem, hogy egyre többet támaszkodhatok rád. Shuichi is right, we can't give up until it's over. Igaza van Shuichinak, nem adhatjuk valamit, véget nem ért ez az egész. Eléggé él egy pár ship ebben a játékban, ezt már érzem. I can't stay depressed forever, I have to have everyone to get out of here. Nem lehetek egyfolytában magam alatt, mindenkinek segítenem kell, hogy kijuthassunk innen. We have to continue the investigation, we gotta find the mastermind. Folytatnunk kell a nyomozást és meg kell találnunk a tettest. Oké, akkor kifele innen. Úgy érzem, hogy valamit még kihagytam. Mit? Mit hagytunk ki? Mi az, ami... itt semmi különleges dolog nincsen. Vajon mi történt volna akkor, hogyha lejárt volna az időlimit gyilkosság nélkül? Itt semmi más nincsen, ha minden igaz. Shuichivel beszélnünk kéne még egyszer. Hey Shuichi, kéne egy kis javaslat. What do you think we should check first? Neked mit kéne először megnéznünk? I'm thinking about it too, but since you're a detective, you might know more than me. Ezen gondolkozok, de mivel te eleve detektív vagy, valószínűleg jobban érted a dolgodat, mint én. What we should check first, amit először át kéne néznünk. Is if the areas where we place the cameras have changed in any way. Azt kéne megnéznünk első körben, hogy a helyek, ahol kihelyeztük a kamerákat, valamilyen módon megváltoztak-e. Like the bookcases, the vents, mint például a könyvespolcok, vagy a szellőzőnyílás. I feel like there might be clues around here. Olyan érzésem, hogy itt valamilyen nyomot fogunk találni. Aha, értem. Also, I think there may be clues around Rantaro's body, és lehetséges, hogy Rantaro teste körül is vannak nyomok, azt már csekkoltuk. Igen, köszönjük szépen, and finally we need to hear from everyone here, és mindenkit meg kéne hallgatnunk, az is megvolt. One of them might have noticed something we missed, lehetséges, hogy valamelyiküknek olyan dolog tűnt fel, ami felett mi elsiklottunk. Oké, köszi Shuichi! Semmi probléma, remélem, hogy valamilyen szinten hasznodra válok. Oké, akkor nézzük meg azokat a polcokat, amikre kihelyeztünk egy kamerát. Elvileg ezen kellett, hogy legyen egy kamera. Nem? Tons of books are crammed in the bookcase and arranged in various... Igen, tehát sok-sok könyv van itt. It doesn't seem as if anything has changed since we set up the camera. Az úgy tűnik, nem változott semmi, mióta a kamerákat itt elrejtettük. The books that you stacked up haven't moved. A könyvek, amiket te ott szépen sorba rendeztél, azok sem mozdultak el sem erre sem. Ebben igazad, hogy csekkolt Pixivet a shippekben. Jaj, ne. Majd, hogyha kivittem a játékot. Majd akkor. Minden a maga idejében. Szeretek megküzdeni a fanservice-ért. You mean the ones I stacked to keep people from going through the vents? Valamint azok, amiket azért raktam sorba, hogy az emberek ne tudjanak keresztül menni a szellőzőnyíláson, vagy bárki ne tudjon keresztül menni a szellőzőnyíláson? Yeah, those have been left alone. Ja, igen, azokat teljesen béké hagyták. Igen, az elrendezett könyvek. Akkor szellőzőnyílás önmagában, azt is csekkolni kéne, mi? The vent is open, a szellőzőnyílás az nyitva van. I was the one who took off the crate and left it in the conduct. Tehát én voltam az, aki levette a rácsot róla, és nem rakta vissza. És hogy belehelyeztem a járatba. And we were keeping watch in the classroom this vent leads to. És mi ott voltunk az osztályteremben, ahonnan ide vezet a szellőzőnyílás. I don't think the culprit came in or out through here. There, pocsi. Nem hiszem, hogy a tettes ezen keresztül közlekedett volna. Yeah, that's true, igen, igazad van. Library event, igen, egy plusz truth bullet. És csak ez a near the body, azt csekkoltuk. Moving bookcase. Minden megvolt. Mert elvileg... Elvileg ezt a szekrényt nem tudjuk megnézni külön, pedig ezen is volt amúgy egy. Vagy amikor itt vagyunk... Itt nem tudunk semmit sem megnézni külön. Baljában... Nope, itt semmi különleges dolog nincsen. Nyé, oké, akkor innen visszább. Semmi különös. A mozgós szekrényt azt már megnéztük. Akkor elvileg leléphetünk innen, nem? This is the rear door, it's the furthest door from the stairs and it leads to the hallway. Igen, ez a hátsó ajtó, ami a legmesszebb van
a lépcsőháztól, és egyenesen a folyosóra vezet. By the way, this is a sliding door. See, it opens when you slide it. Látjátok, ez egy csúsztatós ajtó. Hogyha oldalra csúsztatod, akkor nyílik ki. Yes, I saw that. Igen, azt láttam. Do you think Rantaro entered through this door? Lehetséges, hogy Rantaro ezen az ajtón keresztül lépett be? I can't say for sure until we get those pictures back from the monocubs. Ezt nem tudhatjuk biztosan, amíg vissza nem szereztük a képeket a monocuboktól, a monopocsoktól. You're right, we'll just have to wait. Igen, igazad van, ezt ki kell várnunk, hogy megtudjuk. Esetleg még a másik ajtó... Is the front door that leads directly to the basement stairs. Igen, tehát ez vezet egyenesen a lépcsők fele. We went through this door before we discovered Rantaro's body. Tehát ezen az ajtón mentünk keresztül, mielőtt Rantarónak a holttestét megtaláltuk volna. We entered the library through here with Kaito and Tenko. Tehát Kaitoval és Tenkoval együtt léptünk be a könyvtárba idefele. Yeah, we saw the moving bookcase close and then we ran over. Igen, láttuk, hogy záródott befele a szekrénysor, majd ezt követően oda rohantunk. We found Rantaro's body behind that bookcase, és ezt követően találtuk meg Rantarónak a holttestét. I wonder if Rantaro entered through the same door as we did. Vajon Rantaro is ugyanazon az ajtón jött be, mint mi? Lehetséges, hogy a tettes is. When we see the pictures after the monocubs develop them, that will be clear. Igen, a képeket, hogyha előhívatják a bocsok, akkor azt majd meglátjuk. Úgy tűnik, nem tudunk más tenni, csak várni. Hát akkor elvileg mehetünk innen, nem? God, I think we've investigated the entire library now. Azt hiszem, hogy az egész könyvtárat átkutattuk rendesen. Nem, még mindig folyik, hogy háború. But we still don't know anything yet. I feel like we didn't get any closer to the mastermind. De, még mindig nem tudunk semmi konkrétat, mindig nem kerültünk közelebb a tetteshez. The most important piece of evidence will be those photos once we get those. A legfontosabb nyomot azok a fotók fogják szolgálni, amit azokat megkapjuk. But then again, we can't just say that and do nothing. Azonban ettől függetlenül még nem tehetjük meg azt, hogy csak hátradőlünk és semmit nem csinálunk. Let's keep investigating what we can. Folytassuk a nyomozást, ahogy tudjuk. Jézusom! Keep investigating, továbbra is nyomozzunk. Yes, I think we should collect alibis. Igen, szerintem gyűjtenünk kéne alibiket. Mi történik? Biztosak, We need to verify where everyone was during the time frame when Rantaro was killed. Igen, tehát rá kell jönnünk, hogy ki hol tartózkodott azon időszak alatt, amikor Rantarót meggyilkolták. If that's the case, then who should we question? Hogyha ez a helyzet, akkor kit kéne megkérdeznünk? Azt a 7 embert, akik lejöttek például? Vagy nem 7-en voltak? 2, 4, 6. 6-an voltak, oké, nem szóltam. The 6 people that went down the basement with Rantaro. A 6 embert például megkérdezhetnénk, akik lementek Rantaróval együtt. Ja igen, ott a 7, csak a feje látszik. Kaito, igen. Kaito, Gonta, Maki, Tenko, Angie és Himiko. Let's talk to them first, először beszéljünk velük. Igen, kimondtam a tiltott szót. They should have been in the game room along with Rantaro. Nekik is a játszószobában kellett volna lenniük Rantaróval egyetemben. Let's ask them about what happened here. Kérdezzük meg őket, hogy mi történt itt. Okay, let's go find them. Igen, találjuk meg őket, keressük meg őket. For now, let's head to the game room. Gyorsan menjünk akkor a szórakozós szobába. Ami ugye ezen az ajtón keresztül van, de igazából úgyis ki akarok innen menni. Out of here. Ez már a sokadik Zsófi, ez már sokadik háború. Akkor game room. Kérdezzünk meg mindenkit. Majd lesz Nishishi háború is, majd előbb-utóbb. Ja, azt mondja, hogy itt van egy csaj, egy Maki. Szia Maki, mi a helyzet? Maki, you were in the game room where Rantaro was killed, right? Maki, te itt tartózkodtál, amikor Rantaro meghalt, ugye? What were you all doing down here? Mit csináltatok ti itt mindannyian? Rantaro was with you, right? Rantaro is veletek volt, ugye? Am I a suspect? Csak nem gyanúsított vagyok? Oh no, that's not what I meant. Nem egészen így értettem. You should suspect me, in fact you should be suspicious of everyone. Pedig nem ártana gyanítanotok engem, igazából mindenkit kéne gyanítanotok, hogyha jót akartok. Mi? Someone got killed right after we all gathered here. The timing is too perfect. Rögtön azután halt meg valaki, hogy itt összegyűltünk. Egyszerűen túl tökéletes az időzítés. Then again, with the time limit so close to expiring, maybe that's why it happened.
Illetve lehetséges, hogy mert annyira közelített az időkorlát, ezért történt valami. So trust no one, Kelde, or you will lose, got it? Szóval senkibe nem bízz meg, Kelde, különben veszítesz, oké? Okay? I can't get a read on Maki at all. Egyáltalán nem tudok olvasni Makiban, hogy mit gondolhat. She just saw a dead body, yet she's perfectly calm. Most látott az előbb ő is egy holttestet, és mégis teljesen nyugodt. It's hard to imagine her as the ultimate child caregiver. Eléggé nehéz őt elképzelni az ultimate gyermekgondozónak. But why were you all here in the first place? De mégis miért gyűjtötek itt össze amúgy is? It was Kaito's idea. He suddenly wanted to hold a strategy meeting and gather us together. Kaitónak az ötlete volt, valamiért megvilágosodott és egy stratégiai gyűlést akart tartani, hogy összegyűjjön itt mindenki. He said we should confront Monokuma once the time expires. Azt mondta, hogy szembe kell néznünk Monokumával, miután lejár a határidő. And he picked the 7 people he thought would be useful in a fight. És összeszedte azt a 7 embert, akiket hasznosnak vélt egy ilyen összecsapás során. Oké, 7 ember. Kaito, Gonta, Maki, Tenko, Himiko, Angie és Rantaro. Őket hetüket szedte össze. But I'm not sure those 7 would all be useful in a fight though. Mondjuk én nem gondolnám, hogy kifejezetten hasznosak lennének mind a heten. Kaito thought Himiko's magic and Angie's connection to Atta would be useful. Kaito úgy gondolta, hogy Himikónak a mágia, illetve Angie-nak a kapcsolata Atta Istennel hasznunkra lehetne. But what about you, Maki? De mi van veled, Maki? Why did he also pick the ultimate child caregiver? Mégis miért választotta volna ki pont az ultimate gyermekgondozót? He just looked at me and he said, yeah, you probably know how to fight. Ő csak rám nézett és azt mondta, hogy ja, te tudod, hogy kell harcolni, mi? That's it? Jeez, that does sound like something Kaito would do though. Mi? Csak ennyi? Jézusom, mondjuk ez pont olyan dolog, amit Kaito mondana. But why have a strategy meeting in the game room in the basement? De mégis miért pont itt lenne egy stratégiai gyűlés? Beats me, maybe Kaito figured out it would be harder for Monokuma to find us here. Na ezt én sem értem, lehetséges, hogy Kaito úgy gondolt, hogy itt nehezebben találna meg minket Monokuma. In other words, it was just a coincidence, tehát csak egy merő egybeesés lett volna. And what was Rantaro doing at that time? És Rantaro mi csinált ezen időszak alatt? Was he in the strategy meeting with you? És itt volt a stratégiai meeting során? He was at first, igen, eleinte. But then he excused himself to go to the bathroom and left on his own. Ám ezt követően azt mondta, hogy WC-re kell mennie, és egyedül elhagyta a szobát. Kaito and Tenko went looking for him so we could finish the meeting before the time expired. Tehát Kaito és Tenko ezt követően elkezdte őt keresni, mielőtt még annak érdekében, hogy be tudjuk fejezni a meetinget, a találkozót, mielőtt még lejárna az idő. That must have happened around, ez valószínűleg körülbelül... what are you guys doing here? Mit csináltak itt, srácok? Never mind, your timing is perfect. Ez most nem fontos, az időzítésetek tökéletes. Nektek is csatlakoznatok kéne a stratégiai gyűléshez. Kada is definitely welcome to join. Kada, te mindenképpen tárt karokkal vagy fogadva. Then did the 4 of you just wait in the game room the whole time? Akkor ti négyen csak itt vártatok egész idő alatt? Angie, Himiko and I were the only ones who stayed behind. Angie, Himiko és én, mi hárman maradtunk hátra, Gonta sohasem csatlakozott hozzánk. Gonta nem volt veletek? Gonta did arrive, but then he left and locked himself in the AV room in the back. Gonta szintén idejött, azonban hamar bezárta magát az audio-videó szobába. He was in the AV room by himself? Oda bent volt egymaga? Suspicious behavior, isn't it? The other two felt the same way. Eléggé gyanús egy viselkedésmód, nem? A másik kettő is velem együtt ugyanezt gondolta. What other two? Melyik másik kettő? Why don't you go in the AV room? They are probably still there. Miért nem mész be a szobába? Valószínűleg mindig ott vannak. Szerintem fontos lesz Makinak a dolgai, amiket mondott. Nem tudom miért, de valami azt mondja nekem, hogy ez fontosabb lesz, mint azt gondoltam volna. Na. Wait, Gonta not murder anyone! Várjál, Gonta nem ölni meg senkit! I told you we are not saying you did, we just want to talk. Mondtam már, hogy nem gondoljuk ezt, csak beszélni akarunk veled. No, it's him alright, he's got the face of a killer. Nem, szerintem ő volt, olyan arca van, mint egy gyilkosnak. No, Judge, Gonta by his outside, but inside Gonta gentleman.
Nem ítélni meg Gontát külső alapján. Belül Gonta úriember. Hey, what's going on here? Mi folyik itt? Hey there, Kade. We are just trying to ask him. Hey, szia Kade, éppen próbáljuk meg kikérdezni őt. Just tell us while we are still asking nicely. Are you or are you not the culprit? Csak mondd meg nekünk azt, csak áruld el nekünk szépen igényesen azt, hogy mi az igazság. Te vagy a tettes, vagy sem? Or are you not the culprit, vagy nem te, vagy mi? Vagy nem te nem vagy a tettes? Vagy nem te nem te nem vagy a tettes? Jézusom, beletölt a nyelvem! Gonta Gonta nem tette nem... It's just been this over and over. Ez oda-vissza megy már egy ideje. We can't move forward at all. Egyáltalán nem tudunk haladni. I think your questions are the problem. Szerintem a kérdéseitek a problémának az igazi forrása. Then I'll change the question. Timmy buys 5 strawberries for 50 cents each and 1 apple. Micsoda? Akkor hadd változtassam meg a kérdést. Timmy vesz 5 darab eprec, aminek darabja 50 cent, és vesz egy almát. That's totally off the topic, Himiko. Ennek semmi köze a témához, Himiko. Do your own math homework. Csináld meg magadnak a saját matek leckédet. Hey, Gonta, I talked to Maki earlier. Gonta, nem sok ezelőtt Makival beszéltem. You were in the basement AV room alone the whole time, right? De ide bent voltál a audiovizuális szobában egész idő alatt, ugye? But what were you doing here alone? De mit csináltál te itt végig? Gonta happy to be invited to meeting, but Gonta think he not much help because he not smart. Gonta boldog lenni, mert meghívták a gyűlésre, de Gonta úgy érezni, hogy nem tud sok segítség lenni, mert nem túl okos. So Gonta in here alone watching bug movie, szóval Gonta egyedül itt lenni, nézni bogaras film. What? How does that help? Ez mégis hogy segít? Bug movie fill Gonta with fight. Make Gonta ready to fight Monokuma. Olyan retardált szegény. De nem tudom utálni. Ez ugyanaz, mint a tettese. Jaja, körülbelül úgy. Na, szóval, bogaras film megtölteni Gontát harci vággyal, motiválni Gontát harcra a Monokuma ellen. So it helps you fight, szóval segít harcolni. Okay, sure, you do you, Gonta. Szóval segít neked a harcban az, hogyha bogaras filmeket nézel. Tudod mit? Oké, te csinálj csak a saját dolgaidat, Gonta. But why was it locked? De miért zárkozott be? What was locked? Mi volt bezárva? If you don't answer honestly, I'll change you into a girl with my magic. Hogyha nem válaszolsz őszintén, lánnyá foglak változtatni a mágiám segítségével. Gonta no can become girl, Gonta. Then Gonta never become gentleman. Micsoda? Gonta nem válni lány Gontává. Akkor Gonta nem lehetne úriember. Himiko, can you just shut up for a second? Himiko, befognál csak egy pár másodpercre? You're making this harder than it needs to be. Sokkal nehezebbé teszed ezt, mint kéne lennie. Gonta, can you tell us what happened next? Gonta, tudod árulni nekünk, hogy ezt követően mi történt? Gonta just need focus. If Gonta no focus, Gonta no can fill up with fight. Gontának kelleni koncentrálni, hogyha Gonta nem tudni koncentrálni, akkor Gonta nem tud a harcra fókuszálni. That it really? Ennyi igazán. Gonta just wanna protect everyone. Gonta csak meg akarni védeni mindenkit. Azt a rohadt, de nehéz ennyire törni a magyar nyelvet. Esküszöm, ez külön erőfeszítésbe kerül. But you guys not gonna believe Gonta, ha? De ti nem hinni Gontának, ugye? Cause Gonta so big and scary looking, ha? Mert Gonta annyira nagy és ijesztően kinéző, ugye? Calm down, you're making a really scary face. Nyugodjál már, kezd ijesztő lenni a fejed. Cause Gonta feels so useless, mert Gonta haszontalannak érezni. After hearing his story, I can see why people would suspect him. Miután hallottam a történetét, megértem, hogy miért gyanítják egyesek. But I wonder what really happened. De vajon mi történt ténylegesen? Could he actually be the mastermind? Tényleg lehet ő a tettes?
Nah. Kade, let's investigate this room a little more. Kade, nyomozzuk ezt a szobát egy picit tovább. We also need to verify Gonta's alibi. Ja, és valamilyen módon el kell támasztanunk Gontának az alibiét. Yeah, you're right, igen, igazad van. Például az ajtó, ami nem tud elmozdulni, az egy tök jó alibi. This door is different than the one we used to enter the game room. Ez egy különböző ajtó attól, mint amit a játékszobánál találtunk. Is this connected to the hallway? Ez vajon a folyosóhoz csatlakozik? It seems that way, igen, úgy tűnik. Let's check, nézzük csak. It's a sliding door, ez is egy csúsztatós ajtó. Kinyitom. Megpróbáltam kinyitni, de... Kacsunk! Ez fura! Valamiért nem tud kinyílni teljesen. It looks like it wasn't installed right. Úgy tűnik, hogy nincs helyesen beleillesztve a keretbe. I can only stick my arm through. Csak a kezemet tudom keresztül dugni. I can see the hallway on the other side, but I suppose it's not possible to use this door. Aha, látom a folyosót a nyíláson keresztül, de... ezen nem lehet keresztül menni sehogy sem. No, if it's Gonta, it doesn't matter if the door was stuck. Nem, hogyha Gontáról van szó, akkor nem számít az se, hogyha be volt ragadva. He's strong enough to throw that super heavy manhole cover. Elég erős volt ahhoz, hogy az aknának a fedelét egy könnyed mozdulattal arrébb dobja. Yeah, he could eat this door for breakfast. Igen, simán felpalnász az ajtót reggelire. Gonta not eat door for breakfast. Gonta nem enni ajtót reggelire. Breakfast most important meal of any gentleman's day. A reggeli a legfontosabb étkezés minden úriember számára. I agree. Igen, egyetértek. Ha? You think Gonta could eat this door? Azt gondolod, hogy Gonta megenné az ajtót? Mi? Nem ezzel kapcsolatban támogattam. I mean, I don't think he did anything like that, mert egyetértek abban, hogy nem tenne semmihez hasonlót. Look at this, nézd csak ezt. There is dust piled up on the railing of the door. This sliding door hasn't moved in a while. Látod? A por kirakodott teljesen az ajtónak a sínjére. Ami azt jelenti, hogy egy ideje nem volt elmozdítva az ajtó egy bizonyos határon túl. So then he just forced his way through the gap. Akkor csak valahogy keresztül mászott a nyíláson. That's not possible. There is maybe enough space for a baseball to fit through. Ez nem lehetséges, mindössze egy baseball labda férne itt keresztül. Mondjuk igazából a súlylökő golyó az körülbelül átférne. Semmi értelme, hogy ez milyen módon kapcsolódik az egészhez, de igazából az nem lehetetlen, ez egy opció. I guess an arm could fit through as well, if it were thin enough. Mondjuk egy kéz is átfér itt, hogyha elég vékony. So then he probably used magic that makes you slim and keeps the fat off. Akkor lehetséges, hogy mágiát használt, hogy lefogyjon, és ez emiatt átférjen az ajtó nyílásán. Gonta no can use magic, Gonta nem tudni használni mágia. Oh, I can use magic, én tudok mágiát használni. Ez hova vezet ez a... Na mindegy. Ez az itteni Yasuhiro-nk? Nye, az itteni Yasuhiro, vagy mi? These two never have anything important to say. Ennek a kettőnek soha nincs semmi fontos mondani valója. What's the matter, Shuichi? Mi a baj, Shuichi? Nothing, just something I wanna confirm. I'm going to try the sliding door one more time. Csak valamit szeretnék csekkolni. Szóval megpróbálom még egyszer elcsúsztatni az ajtót. Shuichi peeked through the gap of the sliding door, he muttered. Ahogy Shuichi keresztül bámult a kis résén az ajtónak, magában elkezdett motyogni. I thought so. Look, you can see the rear entrance to the library from here. Pont mint gondoltam. Nézd csak, látni a könyvtárnak a bejáratát innen. This door and the rear entrance are located straight across from one another. Ez az ajtó és a hátsó bejárata a könyvtárnak egymással szembe vannak. So what? És akkor mi van? I'm not sure if it matters yet, but it is a little concerning. Nem tudom, hogy ez fontos-e, de kezd egy picit zavaró lenni, hogy ennyire így van ez kialakítva. Ez amúgy baromi fontos jel lesz szerintem. Mert ezt egy opciónak tartom, hogy a gyilkos fogta, és ebből az ajtóból dobta a súlylökő golyót rá Rantaróra, és azt talált a fejben, és halt szörnyet Rantaró, miután kinyitotta a szekrénysort. És a golyónak a becsapódási ereje volt az, ami hátra ütötte őt egészen a sarokig. Az egyébként egy opció, azért fröccsent annyi vér. Ezt el tudom képzelni, hogy ez játszik. De hogy hogyan lett kivitelezve egészen pontosan, és hogy kitette, no azt nem tudom.
Concerning, zavaró, de mégis milyen értelemben zavaró? Hogyan lehet ez az? Sliding door, igen, csúsztatós ajtó hozzáadva a nyomokhoz. I think we investigated everything here too. Azt hiszem itt is végeztünk a nyomozással. Oké, akkor hova legközelebb? For now, let's ask the others some questions. There are still people we haven't talked to. A többieknek is tegyünk fel egy pár kérdést, mert mindig akad egy pár emberke, akit nem kérdeztünk meg. This would be done if we had the pictures. We wouldn't have to waste our time like this. Azt olyan könnyen lerendezhetnénk, hogyha meglennének a képek, akkor nem kéne itt vesztegetnünk az időnket ilyen módon. We would already know who the mastermind is. Akkor már tudnánk azt, hogy ki a tettes. That's true, but we shouldn't wait around and do nothing. Igen, ez igaz, de nem kéne csak itt várnunk és a nagy büdös semmit csinálni, nem vesztegethetjük csak úgy az időt. Igen, igazad van. Oké, akkor mit tudsz mondani te, Kaito? Amúgy semmi nyom nincs itt, vagy poster bucket, szerintem ennek semmi köze nem lesz az egészhez. Van egy pár poszter, mindegyik ugyanolyan. Ultra Dispergers 2 hamarosan! Micsoda? Na, az a baj, hogy már hány év telt el a legutóbbi Danganronpa játék óta? Ez óta a rész óta? Az a baj, hogy szerintem nem játszik, hogy ennek jönni fog második része. It looks like a game. Úgy tűnik, hogy egy játék, but I've never heard of it before. De ezért nem hallottam erről. A high school girl with a megaphone and a serial killer. Sounds like some lame spin-off. Valami főiskolás lány egy megafonnal és egy sorozatgyilkos. Mit valami elcseszett spin-off? Is this one of Monokuma's pranks? Ez vajon egyike Monokuma trükkjeinek? Vagyis átveréseinek? Valószínűleg. Mert ha ez folytatódik, akkor én kíváncsian várom. De hogy milyen módon fog? Na, az a jó kérdés. Egy videólejátszó, ami filmek nézésére szolgál, de semmi videó, CD vagy kazetta nincsen benne. Szerintem ennek semmi köze az egész esethez. Jó, akkor nézzük Kaitót. Kaito, mondj valami hasznosat. Jeez, I can't believe that happened right next door to our strategy meeting. El sem hiszem azt, hogy ez az egész egy ajtóval arrébb történt tőlünk. Ha nem vetted volna észre, konkrétan beoltották saját magukat a készítők. Igen, feltűnt, hogy KD beoltotta a készítőket, akik csinálták a játéket, amiben ő van. Persze ez leesett. Kaito, can you tell me more about this strategy meeting of yours? Kaito, mesélnél erről az egész stratégiai gyűlésről? De amúgy, ha belegondoltok, még annak a Danganronpa 2-ben is Hajime valamilyen módon beszólt Monokumának, amikor ott is a plakátokon szerepelt az Ultra Disper Girls, hogy Jézusom, mi ez a szar, ezt meg nem fogom nézni, vagy nem fogok vele játszani, azt mondta Hajime ott is. Ezt szeretik csinálni amúgy a Danganronpának a készítői. You gathered everyone to meet in the basement, right? Mindenkit összeszedtél, hogy beszéljetek, vagy egy gyűlést tartsatok itt a bázisban, vagy itt a pincében? Ez pincének minősül? Mert ez egy ilyen alsó emeletszerűség. What am I, one of your suspects now? Mi? Egyike vagyok a gyanúsítottaknak most? No, that's not what nem egészen, nem erről van szó. Nah, it's natural that you're suspicious of me. Igazából teljesen természetes, hogy engem gyanítasz. But I'm not the culprit, I swear it on the universe. De nem én vagyok a tettes. Az univerzumra esküszöm. I've got nothing to hide, so you can ask me anything. Nincs rejtegetni valam, szóval nyugodtan kérdezz akármit. Okay? Well, now that we have the chance, let's look back at the entire incident together. Hát most, hogy adódott egy kis lehetőségünk, akkor nézzük vissza az egész történés sorozatot. Kaito went to the same with us, so he might have noticed something we missed. Kaito is ugye velünk együtt lépett be a szobába, vagy a könyvtárba, szóval lehetséges, hogy valami olyan dolog tűnt fel neki, ami nekünk nem. Alright then, where should we start? Igen, akkor honnan kezdjük? After Kyle and I set up the cameras, we were keeping watch from the classroom. Kyle és én miután a kamerákat felállítottuk, a helyükre helyeztük őket, ezt követően az osztályteremben elkezdtük elütni az időt és várni azt, hogy mikor történik valami. Elég sok idő eltelt, és akkor láttunk titeket, hogy elindultok lefele a játékszobába. When did you start asking people to go with you? Mikor kezdted el kérdezni az embereket, hogy veled tartanának-e? I don't remember the exact time, but I asked them one by one and we all went there together. Nem emlékszek a pontos időpontra, de egyenként mindenkit megkértem, és a végén együtt mentünk lefele. That's when we saw you, és mi ekkor láttunk téged.
You, Gonta, Maki, Tenko, Anji, Himiko és Rantaro. Now that I think about it, the monitor started going off just before that. Most, hogy jobban visszagondolok, miután lementünk, nem sokkal azután kapcsoltak le a monitorok. That creepy music made it hard to keep the strategy meeting going. Ez a hátborzongató zene eléggé megnehezítette a stratégiai találkát. I want to confirm what you've told me so far. Csak szeretnék biztosan menni, amit eddig elárultál nekem, hogy az mind rendben van. Everyone went to the game room for this meeting and no one went to the library, right? Mindenki egyből ebbe a szobába jött, vagyis a játékszobába jött, nem pedig a könyvtárba, ugye? Yeah, we went straight to the game room, igen, egyenesen ide jöttünk, but right after we went inside, de amint beléptünk, Gonta went into the AV room and wouldn't come out. Gonta azonnal bejött az audiovizuális szobába, és nem jött ki többé. Yeah, Maki told me about it, igen, ezt Maki is mondta. After that, during the meeting, Rantaro left to go to the bathroom, ezt követően pedig a meetingnek a kellős közepén Rantaro azt mondta, hogy vécére kell mennie, és kiment. But we thought it would be bad if the meeting stopped, so me and Tenko went to get him back. Azonban úgy gondoltuk, hogy nem lenne jó vége annak, hogyha ez miatt leállna az egész meeting, szóval én és Tenko utána mentünk. Igen, most nyomozzuk az első gyilkosságot, Orci. And that's when we met up with you guys, és ekkor találkoztunk veletek. We had gone down to the basement because the security sensor receiver went off. Mi pedig lejöttünk a lépcsőkön szintén, mégpedig azért, mert aktiválódott a jelzőnk. And right when I was about to open the library door, you guys called out to us. És amint kinyitottam volna az ajtaját a könyvtárnak, ti srácok megszorítottatok engem, vagy minket. So after you and Tenko left the game room, Himiko and Maki were still there, right? Szóval Tenko és te, amikor elhagytátok a játékszobát, akkor Himiko, Maki még mindig itt volt, ugye? Himiko és Maki még mindig itt volt. Igen, ezt garantálom. However, I can't guarantee that Gonta was in here the whole time. Azonban azt nem tudom garantálni, hogy Gonta ideben tartózkodott végig. I see, so we can't confirm Gonta's alibi yet. Szóval Gontának az alibija még nem tiszta. The library's rear entrance is at the end of the library, the end of the hallway, correct? Did you see anyone there? A könyvtárnak a hátsó bejárata az ennek a folyosónak a végén van. Láttál valakit arra fele? Well, I didn't get a good look, hát nem egészen azt néztem, de biztos, hogy feltűnt volna az, hogyha valaki ott lett volna. Vagy bármi mozgást láttam volna arra fele, a szemem sarkában. Then I opened the door to the library with you guys and found Rantaro's dead body, és ezt követően veletek együtt kinyitottuk a könyvtárnak az előső ajtaját, és megtaláltuk Rantaro holttestét. That's just about how it went. Körülbelül így zajlódott le az egész. We didn't learn any new information though. Semmi új információra nem tettünk szert, mondjuk. I'm not clear of suspicion yet, huh? Szóval még mindig nem tisztáztam az én gyanúsítottságomat, ugye? Don't worry, you're not a likely suspect. Ja, nem kell aggódnod, nem vagy egy túlságosan nagy fontosságot élvező gyanúsított. That's not something a detective should say. Nem szabad ilyet mondani egy detektívnek. Mi? If you suspect me, you better pursue it to the end. Hogyha rám gyanakodsz, akkor az nyugodtan gyanakodj a legvégéig, megszállottan. Investigate until you're finished. Satisfied. Addig nyomozzál, amíg ki nem elégítetted magadat. If you don't do that, you will never reach the truth. Hogyha nem teszed ezt meg, akkor soha nem éred el az igazságot. Rantaro will have died for no reason, akkor Rantaro semmiért halt meg. This is where you need to let your ultimate talent shine. Most jött el az ideje annak, hogy ragyogjon az ultimate tehetséged. Shuichi. Anyway, if you notice something or remember anything, let us know. Ja igen, hogyha valami esetleg eszedbe jutna később, nyugodtan add a tudtunkra. Well, I'm not planning on leaving it all to you guys. Hát nem tervezem csak rátok bízni az egészetes srácok. I'll investigate on my own way. Én is a magam módján nyomozni fogok. I'll investigate my own way. Nem... És akkor kéne beszélni Himikóval is. The culprit is definitely Gonta. He's suspicious no matter how you look at it. Mindenképpen Gonta a tettes, ő gyanús, akárhogy is nézzük. Nem, mindig túl korai ilyesmi konklúzióra ugrani. Really? Tényleg? Even so, it's definitely Gonta, de akkor is Gonta kell, hogy legyen. Ő gyanús, nem számít, hogy hogyan... nem számít, milyen tekintetből nézem. Milyen szemszögből nézem.
Why don't you help investigate before you decide that, Himiko? Mégis miért nem segítesz a nyomozásban, mielőtt még ezt eldöntöd, Himiko? Investigating is a pain. Gent is suspicious no matter how you look at it. Nyomozni, annyira fárasztó. Gont a gyanús pont. Like I said, you need to investigate before you decide that. Hell, use your magic for all I care. Mint mondtam először, nyomozzál, mielőtt ezt még eldöntöd. Tudod mit, használd a mágiádat, tudod mit, nem érdekel. Magic shouldn't be used like that. It will lead to corruption. De a mágiát nem szabadna így használni. Az korrupcióhoz fog vezetni. Vagy romláshoz fog vezetni. Then stop being so lazy and put some actual effort into solving this. Akkor ne legyél lusta, hanem helyezzél bele legalább egy minimális mennyiségű erőfeszítést ennek a megoldásába. Remélem, Himiko kapni fog egy karakterfejlődést. Nagyon remélem. Igen, innen lelépek, itt mindenkivel beszéltünk. Akkor, itt kint beszéltünk Makival, abban biztos vagyok. Esetleg itt valami nyom van? Nope, semmi. Valami ötlet, Shuichi? Igen, beszéljünk emberekkel, köszi. Köszi, Shuichi. Mert nem ezt csinálom. Kifele, itt van egy Tenko. Hello, Tenko! Tenko, szerettem valamit kérdezni tőled. Igen, megkérdeztük Tenkot, hogy mi történt a játékszobában, de csak arra kaptunk egyféle biztosítást, hogy mi történt Makival, új információra nem tettünk szert. Nem kell végighallgatnunk az egészet? Aha, értem. I knew it. Konta would be the most suspicious since he locked himself in the airy room. Igen, tudtam, Gonta a leggyanúsabb, amiért bezárkozott az audiovizuális szobába. Not to mention he's also a male, azt meg sem említve, hogy ő is fiúból van. Are you submitting that as an evidence? És ezt most bizonyítékként akarod mondani? By the way, how was your investigation been going? Ja, amúgy hogy ment a nyomozásod? I haven't done any investigating. Én egyáltalán nem nyomoztam. What? Micsoda? Hey, degenerate! Don't give me that face! I've been doing something else! Hey, te degenerát, ne nézz már rám így! Én valami mást csináltam. I've been watching Angie. Én Angie-t néztem, vagy figyeltem. Angie-t? We agreed to investigate with one another person, right? Megegyeztünk abban, hogy mindenki valaki mással együtt nyomoz, ugye? But Angie just been wandering around alone, azonban Angie egyfolytában egymaga vándorol ide-oda. That's why you are with Angie, szóval ezért vagy Angie-val. I don't want to suspect anyone either, but girls' lives are at stake here. Én sem szeretek gyanakodni senkire sem, de hogyha női életek múlnak rajta. For an investigation like this to work, we have to trust each other. Annak érdekében, hogy működjön egy ilyesmi nyomozás, bíznunk kell egymásban. Az a fej! Valamiért ez a fej túl vicces, nem bírom! Miért néz így? Beszélni, tanulni meg, Reggie. Nem, az nem meta. Beszélni, tudni? Nah. Oh, she does not look happy right now. Nem néz ki túl boldognak. Don't act all high and mighty with me, you two-faced degenerate. Ne viselkedj már ilyen előkelő módon velem szemben, te kéttarcú degenerált. Sorry, that wasn't my intention, bocsi, de nem ez volt a célom. Jézusom. Amúgy itt bent mindenkit megkérdeztük? Ja, itt bent mindenki meg volt akkor. Itt semmi különös. Még ezt a helyet akartam megnézni, hát hogyha itt van valami. Oh, szia Angie. Angie, látott valamit? Te nem nyomozol, Angie? Angie is important, but I gotta say my prayers to Atua too. Igen, Angie. Investigating is important. Igen, a nyomozás is fontos, azonban elsősorban nekem imádkoznom kell Atuához. Oh, Atua! Please let Rantaro enter heaven safe and sound. Ó, kérlek, Atua, engedd, hogy Rantaro a mennyekbe léphessen biztonságosan. Amúgy miért Namu Amidabucot mondott?
Amúgy az valamilyen módon buddhista vallás ebben az univerzumban? Mert a buddhizmusra jellemző a Nami-Amidabutsu, vagy hogy mondják azt egészen pontosan? Ezt csak a gánc miatt ismerem amúgy. Másokom nincsen arra, hogy ezt ismerjem. Ezt a kántálást. Na mindegy. I suppose a prayer couldn't hurt. Jó, oké, egy ima nem lehet kár érte, egy imáért. Rantaro died in such a gruesome way, annyira brutális módon halt meg Rantaro. Vajon tényleg békére tud találni odafent? Hát jó lenne, hogyha képes lenne rá. Ne aggódjatok, imádkozok, ahogy tudok. If I pray hard enough, I'll earn enough points to become a platinum discipline. Hogyha eléggé keményen próbálkozok és imádkozok folyamatosan, akkor elérem majd a platinum szintet tanoncként. Sounds like a credit card rewards program. Kicsit úgy hangzik, mintha valami hitelkártya programról beszélnénk, ami különböző bónuszokkal rendelkezik. A rang alapján, igen. Itt semmi nincs a földön, valószínűleg itt nem fogunk találni semmit. Nekem olyan érzésem van. Igen, ez semmi különös, ez csak egy szokásos monitor. Oké. Semmi extra. Akkor a kérdés a következő. Itt sincs semmi, ugye? Azzal nem tudunk semmit se csinálni. Irány felfele. Azt mondja, idebent, itt semmi nyomunk nincsen elvileg, de azért benézek. Csak a biztonság kedvéért ide benézek. Még akkor is, hogyha semmi okom nincsen rá. Oh, hello! Hello there! Kaede Shuichi, I would like to ask you a question. Kaede Shuichi, szeretnék feltenni nektek egy kérdést. You were on lookout inside the classroom, this classroom, right? Ebben az osztályteremben figyeltetek, ugye? Yeah, from here we could keep an eye on the basement and it was close to the library too. Igen, innen jó kilátásunk volt arra, hogy kiment lefele az alsó emeletre, és közel volt a könyvtár is. That's our alibi, ez a mi alibink. We were both in this classroom when the murder occurred. Mi mindketten ebben az osztályteremben tartózkodtunk, amikor a gyilkosság megtörtént. I see, then the probability that you two committed the crime is extremely low. Aha, értem, szóval a valószínűsége annak, hogy ti ketten követtétek el ezt a gyilkosságot, az drámaian alacsony. By the way, were you two together the entire time, hogy ti ketten végig együtt voltatok? No, I did leave for a bit to see what was happening in the basement. Nem, én leléptem egy pár másodpercre, hogy megnézzem, mi folyik odalent, but besides that we were together the whole time until the receiver went off. És emellett, amikor aktiválódott a jelzőnk, akkor is végig együtt voltunk. Yeah, that's right, igen, ez igaz. I understand, thank you very much. Értettem, köszönöm szépen. Lookout classroom, igen, ez is fontos lehet, később majd. Ennyit szerettél volna kérdezni csak? May I ask you one more question? Még egy kérdést feltehetnék? Specifically about the vent. Egészen pontosan a szellőző nyílással kapcsolatban. It appears to be connected to this classroom. Úgy tűnik, hogy ehhez az osztályteremhez csatlakozik. Valaki kakaós csigát von, nálam 3. Nekem a reggelim az csokis csiga volt. Képzeljétek el a kakaós csigát, csak sokkal több kakaóval és a végén így leöntve csokival. Olyan jó dolog. The air duct in the basement hallway leads to it. Igen, tehát az alsó emeleten lévő szellőző nyílás az ide felvezet. Yeah. Yes, I was also concerned about this vent. Igen, engem is nagyon zavart ez a szellőző nyílás. That's why we kept watching this classroom. Pontosan ezért maradtunk itt ebben az osztályteremben. Because the corporate wouldn't be able to use this vent if we are in here on lookout. Azért, mert ezáltal a tettes nem tudja használni a szellőző nyílást, hogy elmenekülhessen. Vagy pedig, hogy hozzáférhessen a helyszínhez. Under those circumstances it would be difficult to sneak into the library from here. Szóval ilyen körülmények között nem valószínű az, hogy valaki belopozhatna a könyvtárba ebből a megközelítésből. Kade stacked the books in front of the library vent as well, illetve Kade egy nagyrakás könyvet helyezett a könyvtárban lévő szellőző nyílás elé. With those in the way, it would be even harder for someone to go in and out. Hogyha azok a könyvek útban voltak, akkor még nehezebb lett volna az illető dolga ide-oda menni a szellőző nyílásban. Really? I will be sure to save that important piece of information to my memory blank. Tényleg? Biztosan megyek, hogy ezt a fontos információt elmentsem a lehető legfontosabb információk közé.
Átérsz Orsóházára, 20 perc alatt kaphatsz. Ez nem valószínű, hogy meg fog történni. Nem a közelben lakok. Igen, az osztályban lévő szellőzőnyírás hozzáadva truth-beletek, as I hope my line of questioning has not offended either of you. Remélem, hogy nem találtátok offenzívnak a kérdéseimet semmilyen szempontból sem. It is necessary so that we may find the truth. Ez szükséges annak érdekében, hogy rátaláljunk az igazságra. Kibo, you totally sounded like a detective or a lawyer just now. Kibo, most ezzel pont úgy hangoztál, mint egy detektív vagy egy ügyvéd. Oh, maybe you were a detective or a lawyer in a past life. Lehetséges, hogy előző életedben egy detektív voltál, vagy egy ügynök? Ügyvéd? Miért ügynök? Mindegy. A past life? How could I have a past life when I'm not made of human components? Előző életemben? Mégis hogy lehetne előző életem, hogyha én nem ember vagyok? Oké, amúgy Kibónak is fel kéne tenni egy pár kérdést. Hé, Kibó, te mit csináltál egészen pontosan, amikor bejelentették a holttestet? Ja, az alibim. Most meghibásodott? Glitchel? No, I'm just searching for the right words, csak a megfelelő szavakat keresem. In all honesty, I was alone in my room, so I admit my alibi is not altogether reliable. Őszintén szólva én a szobában tartózkodtam, szóval az alibim nem teljesen megbízható. Szóval nincsen alibid. But Ryoma said he was alone in his room too. De Ryoma is azt mondta, hogy egyedül tartózkodott a szobájában. Jeez, way to throw him under the bus. De aztán szeretett feladni az embereket. That was not my intention, nem ez volt a célom. But I see, both Kibo and Ryoma don't have an alibi. Aha, szóval se Kibónak, se Ryomának nincsen alibije. That means it's possible one of those two is the mastermind. Szóval elképzelte azt, hogy valamelyikük a tettes? Am I under suspicion because I don't have an alibi? Csak nem gyanúba keveredtem azért, mert nincsen alibim. No, I won't suspect you just because you don't have an alibi. Nem foglak csak azért gyanítani, mert nincsen alibid. And I'm not saying that because you are a robot or anything, és ezt nem azért mondom, mert robot vagy. Én nem vagyok robofób. Thank you very much, but you don't need to be so PC. Köszönöm szépen, de nincs szükség arra, hogy ennyire politikaira korrekt legyél. Ez váratlan volt. Mikori játék ez? Ez 12-es játék, nem? Már akkorban is létező fogalom volt a politikai korrektség. Azt hittem, hogy ez inkább mostanában kezdett el egy népszerű dolog lenni az elmúlt kb. 4 évben. Let me guess. You wish to hear my alibi, yes? Hadd találjam ki. Hallanád az alibimet, ugye? Honnan tudtad? 2017? Ez 17-es ez a játék? Valamiért 12-re emlékeztem. What? Vagy az első vagy második játék jött ki 12-ben? Azt mondja, hogy 2017. január 12. Ja, akkor megértem, hogy miért vannak benne ilyenek. Ó, azt hittem ez régebbi. Sorry. Azt nem is figyeltem, hogy ez mikori játék lehet. My appearance and actions thus far suggest I am someone who would commit a murder. A megjelenésem és az eddigi tetteim azt a feltételezést kelthetik bennetek, hogy én vagyok a gyilkos. A tiszt self-aware, legalább ezzel tisztában van. So to briefly state the truth, szóval röviden az igazságot megfogalmazva, when the body discovery announcement played, I was in the dining hall eating supper. Szóval amikor a testes bejelentés volt, ahol test bejelentés volt, akkor én az ebédlőben voltam, éppen a vacsorámat fogyasztottam el. The other people there with me were Miu, Kirumi and Tsumugi. Rajtam kívül ott volt összesen 3 ember, Miu, Kirumi és Tsumugi. The monocabs prepared the meal for me. A monokabak készítették elő nekem a kaját. It was listed on the menu. A menün úgy volt listázva, mint pasta that tastes like a lonely old lady eating her grandkid's birthday cake or something. Mi az a neve? Olyan neve volt az ételnek, amit ettem, hogy tészta, aminek olyan íze van, mint amikor egy magányos, idős hölgy egyedül eszi az unokájának a tortáját, vagy valami ilyesmi. That pasta sounds depressing. Ez a tészta, ez eléggé lehangolónak tűnik. Jó, második rész jött ki 12-ben. Jól emlékszem, hogy valamelyik 12-es. Na szóval, that concludes my alibi. I do hope it can be of some help.
Oké, szóval ez az én alibém, remélem ez valamilyen segítséggel szolgálhat. And what about the people around you? És mi van a téged körülvevő emberekkel? Did you notice anything in particular? Valami különleges dolog feltűnt esetleg? If there was something to note, it would be that Miu was tinkering with something or other. Hát, hogyha egy dolgot megjegyeznék, az az, hogy Miu egyfolytában vacakolt valamivel. There was also a brief period of time where Tsumugi left to use the restroom, illetve volt egy rövid időtartam, ami alatt Tsumugi elment a WC-re. The restroom, huh? Interesting. Szóval a WC-re ment mi? Érdekes. Well, Tsumugi is the ultimate cosplayer, mondjuk Tsumugi az ultimate cosplayer, igen. You could have gone to the bathroom to secretly disguise herself as someone. Akár az is lehetséges, hogy elment a WC-re, hogy beöltözzön valaki másnak. Someone else? Valaki másnak? De kinek? I don't know, but I will go talk to her. She should be at the crime scene in the library. Nem tudom, de majd beszélek vele. Ha minden igaz, a könyvtárban kéne lenni a gyilkosság helyszínén. 2. Putting aside the thing about Tsumugi, now we know everyone's alibi. Oké, most Tsumuginak az esetét félretéve, úgy tűnik, hogy az itteni emberek alibije megvan. És mi van Kokicsival? We don't need to ask him, he was definitely alone. Szerintem azt meg se kell kérdeznünk, hogy ő hol volt. De biztos, hogy egyedül volt. Mi volt ez a pillanatra? Ó! Ez mi már? Van egy ilyen... Nani? Ilyet miért tudok csinálni? Ennek mi értelme van? Ez tök jó! Ez egy tök jó dolog, ez miért létezik? Ez tök véletlen találtam meg! Ez micsoda ez a funkció? Ennek milyen jelentősége van? We don't need to ask him, he was definitely alone, igen, mindenképpen egyedül volt. Oké, akkor csak ezt kell. Everyone talked to him, me? Everyone we talked hadn't seen him, so no one would corroborate his alibi, right? Bárkivel is beszéltünk, senki nem látta őt, szóval senki sem tudná alátámasztani az alibiét, ugye? Az, amit nem tudom mire jó, mondom, én csak most találtam. Mi? You don't get it. Ennek semmi értelme. De olyan jó. És így a közepe? Ezzel szerintem messze túl sokat tudnék elszórakozni, hogyha most erre szánnék egy kis időt. Ez egy tök jó funkció. És bármerre is nyomom ezt a joystickot, mindenképpen ez ugrik fel. Oké. That means he must have been alone, ami azt jelenti, hogy egyedül kellett lennie Kokicsinak. Oh, you're right, I guess that's why you are the detective and I am not. Aha, értem, szóval ezért vagy te a detektív és nem én. Oké. De milyen reakcióhoz fűződhet ez? It's dusk already. You are bored, aren't you? Ezzel nem tudunk semmit se csinálni. Ez nem kapcsolódik az ügyhöz. Ezt még külön nem néztük meg a szellőzőnyílást itt mi. Igen, ez kapcsolódik a könyvtárhoz. Igen, semmi különös. Oké, beszéltünk Kibóval is, beszéltünk ezzel az idiótával is, a Shinguchi-val. Korekio Shinguji. Hogy ez a monokuma miért jelenik meg ott, amikor elnyomjuk a csekkoló skillünket, az nagyon fura. Lehet ennek később jelentősége lesz? Hello! Kokicsi, emlegetett szamár, gyere ide, Nishishi! Ora? Ezt annyit fogom most spamelni, hogy erre rájöttem. Oh, investigating together, are we? Oh, csak nem együtt nyomoztok. You two sure have got an awfully chummy. Ti ketten aztán eléggé sülve-főve együtt vagytok. Te egyedül vagy itt, Kokicsi? Igen, miért? We all agreed to investigate with at least one other person. Megegyeztünk abban, hogy mindenki valamelyik másik osztálytársával vagy sorstársával együtt nyomoz, fogalmazunk inkább így. Oh, did we? Just because we agreed doesn't mean we have to do it, right? Oh, tényleg? Csak azért, mert beleegyeztünk, ez még nem azt jelenti, hogy kötelességünk, nem? Why would you do something that would make everyone suspicious of you?
Mégis miért tennél valami olyan dolgot, ami miatt mindenki gyanakodna rád? Because I'm an evil supreme leader, remember? I'm supposed to be suspicious. Tudod, én vagyok az ultimate végső vezető, emlékszel? Nekem gyanúsnak kell lennem. Why would you do something that would make everyone suspicious of you? Ja, oké. Értem. Valamiért félreértettem a beszélgetésnek az irányát. Anyway, there is something I wanted to ask you. Igen, valamit szerettem volna tőled kérdezni. Mit csináltál az alatt az idő alatt, amiközben Rantaro meghalt? An interrogation from the ultimate detective himself? What a rare opportunity! Csak nem egy vallatás az ultimate detektívtől magától. Micsoda ritka egy lehetőség! Then I'll gladly answer. To tell you the truth, akkor örömmel megválaszolom ezt a kérdést. Az igazságot megvalva, I was in the library smashing in Rantaro's head. Éppen a könyvtárban voltam és bevertem Rantaro fejét. Hey, quit screwing around and take this seriously. Hát, ne hülyeskedj már, vedd komolyan. Why? Do I really need to tell you guys what I was doing? Miért? Tényleg el kell mondanom nektek, hogy én mit csináltam? Mi? If I gave you honest answers, it would just make everything boring, right? Hogyha őszinte választ adnék, akkor csak tök unalmas lenne az egész, nem? I would rather just tell you at the class trial. That would be way more fun. Sokkal inkább a próbatétel alatt akarom az ilyesmit elárulni, az sokkal jobb szórakozás lesz. The trial is gonna be boring anyway, since we'll have a photo evidence. Amúgy is a próbatétel rohadt unalmas lesz, mivel ott lesznek a fotók. What are you saying? Miket beszélsz? I'm just saying this is a game, let's just have fun with it. Azt akarom mondani, hogy ez egy játék valamilyen ponton, szóval csak szórakozzunk jól. Kokicsi lesz a következő Nagito. Nem egészen! Inkább Byakuyára hasonlít, mint sem Nagitóra. Ugye Byakuya, ha emlékeztek, az egyik gyilkosságban szintén segédkezett az első részben. És eléggé paramódon, konkrétan inkább nem is részletezem, hogy mit csinált Byakuya. Annyira durva dolgokat művelt a holttesttel. Szóval igazából szerintem annyira nincs a kettő egymástól messze, legalábbis az első rész elején lévő Byakuya és a mostani Kokicsi. Csak Byakuya sokkal karótnyeltebb volt. Ennyi a különbség a kettő között. This isn't a game. Rantaro was murdered. Ez nem egy játék. Rantaro meghalt. All our lives are at stake. Mindennyiunknak az élete forog most kockán. Nagito meg a második rész Byakuya-ja. Nem. Nagito meg Byakuya az két teljesen különböző karakter. Byakuya, ő teljes mértékben objektív, már ez a racionalitásnak a megszállottja, aki legalább egy picit jól akar szórakozni, és ő teljes mértékben játékként látja ezt az egészet. Viszont Nagito nem játékként látta az egész Danganronpa játékot, az Ultimate, vagy minek, hogy volt ez, a gyilkolászós iskolai kirándulást, azt Nagito nem egy játékként fogta fel, hanem a remény ugródeszkájaként, és ezért állt a kétségbeesés oldalára egy bizonyos ponton. Úgyhogy igazából a két karakter nagyon máshonnan jön, hogyha eléggé mélyre megyünk a pszichológiájukban. És Kokicsi is máshonnan jön, viszont bizonyos aspektusaiban hasonlít Byakuyára. Nem ugyanolyan a két karakter. Na, vissza a játékra. Exactly, it's a game of life or death. Igen, pontosan. Ez egy játék, ami életre halálra megy. Nishishi? Igen. I'm so excited. I want the class trial to start already. Olyan izgatott vagyok, úgy szeretném, hogyha hamar elkezdődne a próbatétel. Is Kokicsi actually enjoying this situation? Kokicsi komolyan élvezi ezt az egész szituációt? Kokicsi. Olyanért olyan nehéz kimondani a nevét. Kokicsi Oma. Oké, Oma. Inkább Omának hívom. A Kokicsit nehéz kiejteni. Ja igen, azt akartam megnézni, hogy Store. Nem erre, hanem erre. És ott van a Warehouse. Ezt akartam megnézni. Tsumugi should be in the library. Most komolyan vissza kell mennünk Tsumugihoz? Akkor miért tudtam ide feljönni? Akkor kocogjunk vissza. Miért akarja a játék ennyire azt, hogy ebben az útvonalban terítsen fel az egész mindenséget? Szóval, Tsumugi! Gyere ide! Vocaloidból anime valaki. Nem tudom, hogy abban milyen animét lehetne kihozni, az a baj. Csak ezért mondom azt, hogy vegyes érzéseim vannak ezzel kapcsolatban.
Hé, Tsumugi, valamit szeretnék tőled kérdezni? Úgy tűnik, hogy megint valamin elgondolkozott, és nem igazán fog velünk szóba állni. De akkor sem kifogás ez, hogy feladjuk. Megragadtam Tsumugi szoknyájának a szélét, és szépen lassan elkezdtem emelni. Várj, mi? Ó, X-el ezt nyitom meg! Oké, véletlen rányomtam, beletenyeredem az X-be. Szépen lassan elkezdtem megemelni Tsumugi szoknyáját, mert konyháját. Oké, szóval szoknyáját. Mi, hogyha rímel két szó, akkor a másik szót mondom, ezért bocsi. Ez az agyhalának egy szintje. I'm gonna lift your skirt, Tsumugi, you okay with that? Fel fogom emelni a szoknyádat, Tsumugi, rendben vagy te ezzel? Kaj, de várjál! You better talk, or I'm gonna lift your skirt for Shuichi to see! Hogyha nem beszélsz, akkor fel fogom emelni teljesen a szoknyádat, és Shuichi mindent látni fog. And then I'm gonna tie your skirt around your head, so everyone can see your panties. És ezt követően a szoknyádat a fejedhez fogom kötni, hogy mindenki lássa az alsóneműdet. I understand, I just need to talk, right? Oké, értettem, csak beszélnem kell, ugye? Took you long enough, elég sokáig tartott. Well, I can't let Shuichi's innocent eyes get dirty. Igen, nem engedhetem meg azt, hogy Shuichi ártatlan szemei bemocskolódjanak. No, they won't get dirty, nem mocskolódnak be. Are you saying you seem dirtier, Shuichi? Azt mondod, hogy láttál ennél mocskosabbat is, Shuichi? Miről akartál beszélni amúgy? I'm just gonna cut to the chase, since you are the ultimate cosplayer. Egyből a lényegre térek, mivel te vagy az ultimate cosplayer, that means you could disguise yourself as anyone, even one of us, right? Ez azt jelenti, hogy képes lennél beöltözni valamelyikünknek, akármelyikünknek, ugye? Also, that's what you think of me? Szóval ezt gondolod rólam? Well, since we are in this situation, I'll be clear. Mivel ebben a szituációban vagyunk, hadd tisztázzak valamit. I only cosplay fictional characters. I don't cosplay real people, or rather I can't. Én csak és kizárólag fikcionális, képzeletbeli karaktereket cosplayelek. Valódiakat soha. Azért, mert nem tudnám ezt kivitelezni. You can't? Mi az, hogy nem tudnád? Isn't it easy to just wear someone else's clothes and disguise and nem lenne sokkal egyszerű csak felvenni valakinek a ruháit és eljátszani? Cosplay isn't a disguise. A cosplay az nem csak egy ruhadarab magamra öltése, vagy átszázás. Oh, bocsi. Well, you will probably have a hard time believing me if I just say it, so I'll show you. Valószínűleg nem nagyon fogsz hinni nekem, hogyha csak mondom, de tudom, mit megmutatom. Hogyan? Come on, Kade, gyere ide, Kade! Várjál! Az fog történni, amit gondolok. Tsumugi megragadta a kezemet, és oda vonzolt engem az első emeletnek a női WC-jébe. Most meg fogsz engem ütni, vagy megkötözöl? Gyerünk már! Miért tennék ilyet? Now hurry up and take your clothes off, akkor most vetkőzz! Mi? Miért? Well, because I'm going to cosplay as you, of course, mert téged foglak cosplayelni. Now give me your clothes, most add el a ruháidat. Mi? De... Come on, hurry up, gyerünk, siess! Mi? Szóval, I slowly undressed and handed my clothes to Tsumugi. Szépen lassan levetköztem és odaadtam a ruháimat Tsumuginak. After telling me to look the other way, I waited while she changed into my clothes. Miután azt mondta, hogy forduljak el, szépen lassan elkezdett átöltözni az én ruháimba. Oké, now you can look, most már nézhetsz. Mi? A gross bumpy rash had spread across Tsumugi's body. Vörös kiütések kezdtek el megjelenni Tsumuginak a testél. Hey! Akamatsu Kade vagyok! Micsoda? És ez nem valami tüskés fejű... tudom, kire referál! Ez nem valami űrutazó, földön kívüli szolgára utal ez a cosplay. Emlékeztek a Dragon Ballba? A Dragon Ball Z-ben volt
az a rózsaszín, tüskés szolgája Dermesztőnek, Frízának. Emlékeztek? Ez arra referál. Várjátok, mi volt a neve? Dodoria? Dodoria, az volt a neve. Igen, ez ráreferál, ez Dodoriára referál a Dragon Ball Z-ből. Jézusom! This is an allergic reaction that happens when I dress up as real people. Igen, ezt cospoxnak hívják, ez egy allergiás reakció, amikor igazi embernek öltözök be. This is the price for my power! Ez az erőmnek az ereje. Mi az erőmnek az ára? The equivalent exchange for my cosplay. Ez az egyenértékű csere a cosplayezésemért cserébe. Oké, megértettem, inkább vedd le a ruháimat. Miért pont Dodoriára referálna? Hány ember érthette meg ezt a point amúgy rajtam kívül? We exchanged our clothes, then returned to the library where Shuichi was waiting. Ezt követően visszavettem a ruháimat, és visszatértem a könyvtárba, ahol Shuichi továbbra is várt. Az a fel! De mi történt? Tsumugi couldn't have disguised herself. Tsumugi kizárt, hogy valakinek beöltözzön. You understand since you saw the cosbox, right? Most már érted, hogy láttad a cosboxot, ugye? Cosplay is love. A cosplay a szeretet. Yeah, you breathe life into characters. It's almost like you're summoning them. Életet lehetsz a különböző karakterekbe, mint hogyha megidéznéd őket. From fiction into the real world, like an oracle channeling the gods. Fikcióból valóra váltod ezeket a karaktereket, mint egyféle oracle az jós, ugye? Mint egyféle jós, ami összeköti az isteneket az emberekkel. That's why I can cosplay various characters from across the wide world of fiction. Pontosan ezért tudok cosplayelni nagyon sokféle karaktert minden fikcióban. But it's impossible to cosplay as someone who exists in the real world. Azonban nem tudok cosplayelni egy olyan embert, aki tényleg létezik a valóságban. Because that's not a cosplay. It's just impersonating someone. Azért, mert az nem nevezhető cosplaynak. A szimplán a megszemélyesítés egy másik embernek. Hát ez Vietnam flashbacks. Kb. Ez a fejez tényleg olyan. Jaj. Most nincs opcióm a görgővel választ adni, ez csak néha van. I really didn't need that long explanation. Igazán nem volt szükségem egy ilyen hosszú magyarázatra, de oké. Mi? Ez a csengő... De még nem csekkoltuk a szobáját a... It's time, you bastards! Time for the long-awaited class trial! Várjátok, ez hogy van? Hogyha itt van a közepén... I get it! Ez az... It's time, you bastards! Itt az idő rohadékok. Eljött az ideje a várva várt próbatételnek. No, it's not! We're just announcing that the photos are ready! Nem, rohadtul nem, csak be akarjuk jelenteni azt, hogy a fotók elkészültek! Ne szakíts félbe! Anyway, I'll be waiting at the warehouse. Ja igen, a raktárnál várlak titeket. Hey, does my face look weird to you? Has my face always looked this weird? Hey, a furám nem mi? Az arcom nem néz ki furán nektek? Mindig ilyen furán néztem én ki. Jó, még nem ott tartunk. Azért még egy jó pár dolog kimaradt. Nem jártunk a szobájában Rantarónak, nem néztünk be a raktárba, ahova eleve el akartam menni. Did you hear it, Shuichi? The pictures have finally been developed. Hallottad-e, Shuichi? Végre elkészültek a képek. Előhívatták őket. Oké, akkor menjünk. Csapassuk. Hé, várják el, de. Mi az? Ja, csak ilyen gyorsan mentünk. Futottam, amilyen gyorsan csak tudtam. Egyenesen a raktárba. I couldn't stay put knowing that the truth was so close at hand. Nem tudtam szépen csendben maradni, vagy nyugodt maradni, miközben ilyen közel jártunk az igazsághoz. Na, hol vagy? I ran full sprint to the warehouse. Rendesen sprinteltem a raktárszobáig, a raktárteremig. Wait, Kade, you shouldn't get so worked up. Gyerünk már, Kade, ennyire nevet komolyan.
I can't help it, we're so close to learning the truth. Hát ezzel nem tudok mit kezdeni, annyira közel járunk az igazsághoz. We are gonna find out who the mastermind is. Rá fogunk jönni arra, hogy ki a tettes. Rise and shine our sign! Megjöttek a gyökerek. Oh, you came! Oh, eljöttetek! Sure did, I came to see you toots. You're as lovely as always. Ó, még szép, hogy eljöttem meglátogatni titeket. Ó, olyan imádni valók vagytok, mint mindig. Oh, Monosuke, you're such a flirt. Olyan flirtolós vagy, Monosuke. May I join you for a drink? Csatlakoztatok hozzád egy italra? Drink as much as you want. I've got cash to burn. Nyugodtan, így áll, amennyit akarsz. Annyi pénzem van, hogy akár el is égethetném mindet. Ó, köszönöm. Excuse me, can we get a bottle here? Elnézést, kaphatok egy üveget? This is great, ez király. Még meddig fogjátok ezt csinálni? Take these, tessék. It's all the photos, they are separated in envelopes for each camera. Szóval ezek a fotók, minden egyes fotó külön, vagy minden egyes kamerának a fotói külön borítékban vannak. Use them to take the bastard down. Használjátok ezeket a képeket, hogy lenyomozzátok a tettest. Ez mind rajtatok múlik. És most meghalt. A többit rátok bíztam, és így elterült. I'm so rich. What's a journalist gonna do about it? Nothing, that's what. Olyan gazdag vagyok. Olyan mit fognak kezdeni ezzel az újságírók? Semmit. By the way, Monofeni, wanna get out of here after your shift ends? Ja, hogy Monofeni, szeretnél lelépni innen, hogyha véget ér a műszakod? Oh, I want a fancy steak dinner. Szeretnék egy csicsás steak vacsorát. What's your name and age? Home district, salary? Do you have another job? Mi a neved? És hány éves vagy? Hol laksz? Mennyi a bevételed? Van másik munkád? Jó, takarodjatok innen, ez kezd rohadt fárasztó lenni, nehéz követni 5 idiótát egyszerre. Anyway, it looks like we have the pictures now. Úgy tűnik, hogy itt vannak a képek. Yeah, finally, igen, végre valahára. Monosuke, Monobyakuya, az... Kade, are those the developed photos? Azok az előhívatott képek, Kade? The corporate should be in those photos, right? A tettes valószínűleg szerepel azokon a fotókon, ugye? Mississippi, how exciting! I wanna see the dumb look on the corporate's face. Ó, milyen izgalmas, úgy szeretném látni az idióta nézését a tettesnek. Alright, let's take a look, oké. Vessünk egy pillantásra. Let's look at the photos taken by the camera near the front entrance first. Oké, akkor első körben nézzük a képeket, amiket az előső bejárati kamera készített. The envelope that says front entrance has a total 4 pictures. Összesen 4 kép készült az előső bejáratnál elrejtett kamera által. Let's see the first picture. Nézzük az első képet. Mi? This is when we arrived at the library, so I took a picture then. Ez amikor beléptünk a könyvtárba. Szóval ez a kép akkor készült. Yeah, this was right before we found Rantaro's body. Igen, ez az alatt készült, hogy megtaláltuk volna Rantarónak a holttestét. Oh, that's a pretty bad picture of me, but don't focus on it too much, okay? Eléggé előttelen egy kép ez rólam, szóval annyira ne nézzetek, jó? Rest assured, we do not care. Nyugalom, abszolút nem érdekel minket az arcod. Alright, let's go to the next one. Következő. Igen, amikor megjöttek a többiek. Ez az a kép arról, amikor a többiek is megjöttek, akik a játékszobában tartózkodtak. Ugye Tenko üvöltött egyet, és azt követően jöttek a többiek. Igen, ez egyáltalán nem segít. Következő kép. Igen. This is everyone else who came to the library after the body discovery announcement. Ez mindenki nagyjából, aki belépett a könyvtárba, miután megtörtént a bejelentés. Everyone pictured here, myself included, was on our way to the basement. Mindenki itt velem együtt úton volt a játékszobába. So we got there a bit late, szóval kicsit későn értünk oda. These are all pictures of when we found the body. De ezek mind arról szóló képek, amikor megtaláltak a holttestet. There is one more photo on of the front entrance, right? Van még egy fotó, ugye? Yeah, let's take a look at that one. Igen, nézzük az utolsót.
Shuichi? Oh, bocsi, úgy tűnik, hogy a szenzor bekapcsolt, amikor megpróbáltam eltávolítani a kamerát. Anji miért Naruto-rán volt? Ez egy jó kérdés. Anji eléggé a maga világában él. But this picture doesn't seem to have any clues that will help us either. Úgy tűnik, itt nincs egyetlen egy nyom se ezeken a képeken. The camera pointed at the front entrance only snapped these 4 pictures. Igen, tehát a kamera 4-szer csattant el, 4 darab képet készített az előső bejáratnál, tehát ott nem jött be a gyilkos, abban biztosak lehetünk. Neither Rantaro nor anyone else who could be the culprit are in the photos. Tehát se Rantaro, se az, aki a tettes lehetne, nem szerepel a fotókon. Did they enter through the back door? De akkor átsajton keresztül léphetett be a tettes. Let's examine the photos taken by the camera near the rear entrance then. Oké, akkor nézzük a fotókat, amik az ellenkező bejáratnál készültek. Only 2 photos were taken by the camera pointed at the rear entrance. Igen, csak 2 kép készült a másik bejáratnál. Let's see the first one. Lássuk az elsőt. Rantaro, igen, szia Rantaro. So Rantaro went through the rear entrance, perhaps no one would see him. Tehát Rantaro a hátsó bejáraton keresztül lépett be, ahogy lehetőleg senki se lássa őt. I thought it might be possible that he was moved to the library after being murdered. Pedig opciónak tartottam azt, hogy a könyvtárba vitte a holttestet a tettes, és nem ott halt meg. But that does not appear to be the case, de úgy tűnik nem ez a helyzet. So that means he was killed in the library after going there of his own will. Ami azt jelenti, hogy a könyvtárban halt meg, miután önnan akaratából lépett be oda. Anyway, let's move on to the next one. Na mindegy is, akkor nézzük a következőt. Maybe it will show the mastermind. Lehetséges, hogy az majd ad egy képet arról, hogy ki volt a tettes. Sorry, mi again? Bocsi, megint én voltam. This is me from when I was removing the camera. Ez megint én vagyok akkor, amikor a kamerát eltávolítottam. Yeah, what an attention hog. Micsoda figyelemhajhász vagy. He had no choice to remove the cameras. He had to be close to the sensors. Nem volt választási lehetősége, közel kellett menni a kamerához, hogy eltávolítsa a szenzort. That's all for the rear entrance, just these 2 photos. Úgy tűnik, hogy ennyi az egész, csak ez a 2 fotó. Érdekes. The culprit not in the rear entrance photo either. A tettes nem szerepel ezeken a fotókon sem. What does this mean? They are not in either the front or rear entrance pictures. Ez mit jelentsen? A tettes nem szerepel se az előső, se a hátulsó ajtóról készült fotókon. Yeah, that's pretty odd. Igen, ez nagyon fura. Why isn't there a picture of the mastermind entering? Mégis miért nincs egy kép arról, hogy valaki betenné a lábát ide? Hey Shuichi, don't you think that's weird? Nem gondolnád, Shuichi, hogy ez nagyon fura? Nem csak picit. Let's look at the pictures from the hidden door camera. Nézzük a rejtett ajtónak a kameráját is. Lehetséges, hogy ott valami fontos nyomot láthatunk, vagy találhatunk. Igen. The camera should have been captured the moment the mastermind opened the door. Hát a kamera valószínűleg lekapta a pillanatot, amikor a tettes kinyitotta az ajtót. I hope that was the case as I removed the photos from the envelope. Reméltem, hogy ez a helyzet, amikor elővettem a fotókat a borítékból. Összesen 2 fotó volt, és az első... Rantaro? And if Rantaro was the one who moved the bookcase, de ha Rantaro volt az, aki elmozdította a polcot, akkor... Vagyis a szekrényt, must have known about the hidden door, akkor valószínűleg tudott a létezéséről a rejtett ajtónak. Could the culprit have gone into the hidden door? Lehetséges, hogy betette a lábát a rejtett ajtón a gyilkos. Yes, there is a possibility, igen, ez egy lehetőség. For now, let us see the next picture. There is one remaining, isn't there? Oké, akkor lássuk a maradék képet. Kell lennie még egynek, ugye? Yeah, here it is, igen, itt van. What? Micsoda? Mit csinál Rantaro? It looks like he's reaching for a camera. Maybe he was trying to remove it. Úgy tűnik, hogy a kamera fele nyújtotta a kezét.
Lehet, hogy megpróbálta eltávolítani. I did notice something while I was removing the camera. Igen, valami feltűnt, amikor eltávolítottam a kamerát. The security sensor for this camera was switched off. Igen, a biztonsági érzékelője a kamerának ki volt kapcsolva. In that case, this photo was likely taken just before the sensor was turned off. Ami azt jelenti, hogy a fotó pont azelőtt készült, hogy a szenzor ki lett volna kapcsolva. But that would mean that Rantaro noticed it. He saw our hidden camera. Ami azt jelenti, hogy Rantarónak feltűnt, ő látta a rejtett kamerát. Moving the bookcase triggers the sensor, which in turn activates the camera, right? Tehát a könyvespolcnak a megmozdítása az aktiválja a mozgásérzékelőt, ami aktiválja a kamerát, hogy elkészüljön a kép, ugye? The bookcase appears to have already been moved, so why did the sensor activate? Úgy tűnik, hogy a szekrény már elmozdult, akkor mégis miért aktiválódott a kamera? Vagy a szenzor? Who cares what happened to the culprit? Kit érdekel, mi történt a tettessel? How come they are not in any of the photos? Hogy lehetséges az, hogy a tettes nem szerepel egyik fotón sem? This last photo must have been taken shortly before Rantaro was killed. Valószínűleg ez rögtön azelőtt készült, mielőtt Rantaro meghalt volna. So then the culprit should be pictured right behind him in this photo. Ami azt jelenti, hogy a tettesnek szerepelnie kéne Rantaro mögött a fotón valahol. Legalábbis ott kéne tartózkodnia mögötte. Then why is the culprit nowhere to be seen? Akkor miért nincs sehol se a tettes? Jézusom. Néha ránézek a chatre, és nem mondom meg, hogy mit látok, mert jön a következő felvonása. Hidden door photos have been added to the truth bullet section of your monoped. Igen. Úgy tűnik ezek voltak ennyi a képekre. Úgy tűnik ennyit értünk el a képekkel. So we gain no new clues, and we still don't know who the culprit is. Szóval nem találtunk semmi új nyomot, és mi mindig nem tudjuk, hogy ki a tettes. What a fucking waste! Milyen kibaszott idővesztegetés. Did she really develop all the photos? Tényleg minden képet előhivatott? Maybe she got rid of the ones that show the culprit. Lehetséges, hogy megszabadult azoktól a képektől, amik mutatták a tettest? How rude! I developed all the film that I was given. Milyen bunkók vagytok? Én minden egyes képet előhívattam, ami elkészült. Miért van olyan érzésem, hogy erősen retusálták az utolsó képet? Előfordulhat. I swear by my almighty daddy that I did. Esküszöm a mindenható, a pucira, hogy én csak előhívattam a képeket. Those are all the photos from the hidden camera, so relax and get to deducing. Ez az összes fotó, amit készítettek a rejtett kamerák, szóval nyugodjatok meg, és kezdjetek el deducing. Kezdjetek el levonni a következtetést? Vagy valami ilyesmi. I guess? These are seriously all the pictures? You gotta be kidding me! The culprit is not in any of them. Ez komolyan az összes kép? Ugye most csak szivattok? Hát itt kéne lenni a tettesnek, nem? Random káde hangok. If the culprit didn't go to the library, then how did they kill Rantaro? Hogyha a tettes nem tette be a lábát a könyvtárba, akkor mégis hogy ölte meg Rantarot? So this must be what they call a perfect crime. Szóval ezt hívják tökéletes gyilkosságnak, tökéletes esetnek. Tökéletes esetnek? Büntetnek? Inkább büntet, az a jó. Tökéletes büntetnek. Oh man, I only been slacking off because I thought those photos would reveal the culprit. A francba. Azért lógattam egészen eddig a lábaimat, mert azt hittem, hogy ezek a képek majd tudtunkra hozzák azt, hogy ki a gyilkos. You should have been helping us investigate. Segítened kellett volna nekünk nyomozni. Oh, by the way, amúgy... Rantaro had his monoped the whole time, didn't he? Don't you think anything was in it? Rantaronál volt végig a monopedje, nem gondoljátok, hogy valami volt benne? His student handbook did not contain much in the way of pertinent information. Hát a diák handbookja az nem tartalmazott semmi fontos információt. I doubt it has anything to do with the case, he simply had his monoped with him. Szerintem semmi köze az esethez, egyszerűen csak nála volt.
I inspected his monoped, but I didn't find anything suspicious about it. Én is átnéztem a monopedjét, de semmi gyanúsat nem találtam rajta. Oh man, so it's got nothing to do with the case, how confusing. Francba, akkor semmi köze az esethez, valamilyen összezavaró. Kade, are you okay? Rendben vagy, Kade? Why? Why aren't they in the pictures? Mégis miért nem szerepel a tettes a képeken? If the mastermind had these photos, it would have solved everything. Hogyha az ásítás félbeszegte a mondatomat. Szóval, tehát hogyha a tettesnél lennének ezek a fotók, vagy lettek volna ezek a fotók, akkor ez mindent megmagyarázna. Why the hell, akkor mégis miért? Vagy hogyha a tettes szerepelne a fotókon, akkor minden a helyre kattanna? Vagy az a baj, ez nagyon furán volt megfogalmazva. Nem jártunk még a szobájában! Ez még korai! Alright, it's time for what you've been waiting for. The class trial. Itt az ideje annak, amit már nagyon vártatok, a próbatételnek. Please assemble in front of the shrine of judgment in the courtyard. Kérlek titeket, gyűjjetek össze az ítélet oltáránál a kertben? Vagy az udvaron, Remember that red door surrounded by plants? Emlékeztek arra a piros ajtóra, amit növények vettek körül? Na, annak a túloldalán. Onnan pedig el foglak titeket kísérni a bámulatos próbatétel helyszínéhez. A próbatételt azt most nem nyomom le, az majd marad kedre. See you all there, majd ott találkozunk. Én terrorra gyanakszok. Hát... sok szerencsét. Mindig terü lesz a tettes. Time already? Már is lejárt az idő? It seems we have no choice but to continue this discussion at the class trial. Úgy tűnik nincs más választásunk, mint folytatni a vitát a próbatétel alatt. Nem akarok menni. Neither, what a pain. De fárasztó, és akarok menni. What, you're scared? An NPC like you has nothing to be scared of. Még csak nem berezeltetek, hozzatok hasonló NPC-knek semmi joguk nincsen félni. It will be fine, I just feel like my back is up against the wall. Rendben van, csak úgy érzem, mint hogy a sarokba szorítottak volna. We just need to expose the mastermind in this class trial. Csak annyi a dolgunk, hogy rá kell jönnünk a tettes kilétére ez alatt a próbatétel alatt. And then everything including the skilling game will come to an end. És ezáltal minden, beleértve a gyilkolászós játékot is a végéhez fog érni. Mert ugye azt gyanítja a Kade, hogy aki ezt a gyilkosságot végrehajtotta, ő az, aki az egészért felel. Yeah, that's right, igen, igazad van. Let's find the mastermind. Jöjjünk rá a tettesnek a kilétére. Hogyha egy férfi, akkor halálra verem. Isn't beating them to death going a bit far? Nem hiszed, egy picit túl messzire mész, hogyha halálra vered? Agyon vered? Everyone followed Monokoma's instructions and walked toward the courtyard. Mindenki követte Monokoma utasításait és elindult az udvar fele. Shuichi! Mi nem megyünk? Mondjuk még egy dolgot szeretnék csekkolni. Kade, te tényleg rendben vagy? Sorry, I didn't mean to worry you, I'm just shocked. I'm just so shocked. Bocs, nem akartam, hogy aggodalmat keltsek benned, csak annyira lesokkoltam. Vagy lesokkolt engem ez az egész. I really thought that everything would be resolved once we looked at the photos. Egész végig azt hittem, hogy minden meg fog oldódni akkor, hogyha vetünk egy pillantást a fotókra. But I can't give up, de nem adhatom fel. I can still expose the mastermind in this class trial. Még mindig rá tudok jönni a tettesnek a kilétére a próbatétel alatt. And then everything, even this killing game will come to an end. És akkor minden, beleértve a gyilkolászós játékot is a végéhez fog érni. Rendben megyek, Shuichi, köszi. Let's go! Menjünk mi is a vörös ajtóhoz az udvaron. Várjál, előtte még Shotputból, nézzük ezt? Igen, eléggé nehéznek néznek ki az atléták, akik ezeket haigálják, biztos lenyűgözőek. Az ott a földön, az csak egy lámpa, mi? Ja. Shotputból. Yep, itt semmi különös.
Nem néztünk még be a szobájába az áldozatnak. Nem tudom, hogy ez ilyen berögződöttségem már, de ezt mindenképpen meg kéne ejteni, véleményem szerint. Azt mondja, kifele. Szóval. Ide bemehetek. A piros ajtót kell keresni. A courtyard. Várjatok. Hogy volt? X-en nyitottam meg a menüt, igen. Mi? Nem ez. Ez. Szóval, courtyardot keressük. Backyard. Ja, ide kell menni, hátulra. Értettem. Jó, erre. A piros ajtót innen látom amúgy. Van tippet, hogy ki? Nem igazán. Van egy előérzetem, de az annyira bizonytalan, hogy inkább nem mondok semmit. Ez az a piros ajtó, ugye? Hey, Kade, van egy kérdésem, mielőtt ide bemegyünk. Do you really think it's one of us? Tényleg úgy gondolod, hogy egyikünk tette? Not just the culprit, mármint nem csak a gyilkosságról beszélek, de arról is, aki ezt az egészet megrendezte. Nem azt mondta Shuichi. Igen, de... ez csak egyféle... hogy is fogalmazzak? Egyféle megérzés, egy feltételezés. De nem tudom, hogy tényleg ez a helyzet. Well, I don't know if it's true either. Én sem tudom, hogy ez az igazság-e. Pontosan ezért kell biztosra mennünk. If you just dismiss a possibility and look at the other way without confirming anything, tehát hogyha csak szimplán eldobod magadtól a lehetőséget azonnal, anélkül, hogy mélyebben belenéznél, akkor lehetséges, hogy a végén pont ez fog kiderülni az igazságnak. Vagy hátat fogsz fordítani ezáltal az igazságnak. What's the matter, Shuichi? You seemed so sure of yourself during the investigation. You seemed so sure of yourself in the investigation. De nehéz szavak. Mi a baj, Shuichi? Annyira magabiztos voltál a nyomozás alatt. Bocsi. Let's go. I'm sure you're waiting for us inside. Csak menjünk, biztos várnak minket oda bent. Jaj, Monokuma ízlésre soha nem unok rá. So this is the Shrine of Judgment. Tehát ez az ítéletnek az oltára. Careful everyone! If bad things happen, get behind Gonta. Vigyázzatok mindenki! Ha rossz dolgok történni, gyertek Gonta mögé. Then give me a piggyback ride, akkor vigyél a hátadon! Come on, carry me, gyerünk, vigyél engem! Oh my god, you are so fuck! Oh my god! Oj, nem esett a gyűz, mire referál. Oh my god, you're so fucking annoying! So, are we doing the class trial here or what? Jézus úr, Isten, de kibaszott irritáló vagy. Na akkor itt lesz a próbatétel, vagy mi? Yeah. No, Monokuma made it sound like we would be guided somewhere from here. Nem egészen. Monokuma azt mondta, hogy innen fog minket elkísérni valahova, ahol lesz a próbatétel. But Monokuma is nowhere to be seen. What's going on? De sehol sincs Monokuma. Mi történhet? Most vajon mi történik? Nézzük a szobrot csúnyán, akkor biztos valami történni fog. This Monokuma statue gives me such a weird vibe. Annyira fura hangulatot kelt bennem ez a Monokuma szobor. What? Mi? Én meghalok. Monokuma túl sok Jojo-t nézett. És most nyílt ki a hely! De menő! Is this an elevator? Ez egy lift? Does he want us to board it? Azt akarja, hogy felszálljunk? Vagy beszálljunk? I don't do scary rides. Nem, én nem akarom. Nem szeretem az ijesztő dolgokat. Én sem akarok beszállni. Stay behind, akkor maradjatok hátra. Though I'm sure that it will just be worse for you in the end. Azonban biztos vagyok benne, hogy ez nem fogja az előnyöteket szolgálni, hogyha itt maradtok. Igen, igazad van.
However, if everyone wishes to run away, I will cooperate as well. De hogyha mindenki el akar futni, akkor én is közreműködök. That's probably not a good idea. There's nowhere to run. Ez nem hiszem, hogy egy jó ötlet. Nincs hova futni. As long as that end wall exists, escape is not an option. Amíg a végfal létezik, egészen addig a menekülés az nem egy opció. Nem egy lehetőség. It will be fine. Let's all work together. Minden rendben lesz. Csak dolgozzunk össze. Remember our promise? We are gonna escape this place and remain good friends afterward. Emlékeztek az ígéretre? El fogunk menekülni innen és jó barátok leszünk. So let's do it. I'm sure we'll be alright. Szóval csináljuk. Biztos minden rendben lesz. Because we make such an incredible team, azért mert annyira jó csapatot képzünk. I wouldn't be able to call myself a man if I was still scared after hearing a girl say that. Nem hívhatnám magamat férfinak, hogyha még mindig be lennék rezdelve azok után, miután hallottam, hogy egy lány ilyesmit mond. Bring it! I'll show them how I, Kaito Momota, luminary of the stars, live. Gyerünk, csapassuk! Megmutatom nekik, hogy miből faragták Momota Kaitót. A csillagoknak a... Mi volt ez? A luminary az minek volt a... Luminary... A tudósa, a csillagoknak a tudósa, milyen fából faragták őt. Don't you mean die? Majd nem úgy értetted, hogy meg fogsz halni? Don't say something ominous like that, nem mondjál már ilyen bajos dolgot. Nem, ez nem az a szó volt. We've come so far already. We just gotta do it. So let's do it. Már olyan messzire jöttünk, szóval meg kell tennünk, muszáj. We have no choice, nincs más választásunk, most már nem fordulhatunk meg. Determined, we all stepped forward. Céltudatosan mindenki előrelépett. Even as we walked toward the elevator, I was shaking with anxious dread. Miközben betettem a lábamat a liftbe, akkor is folyamatosan rázott engem a hideg. Rettegtem. But I kept going, azonban továbbra is mentem. Because I decided to fight, mert eldöntöttem, hogy harcolni fogok. Monika takke, hogyha raksz egy i-t az N és a G közé, akkor tök jó lesz az a szó. Olyan politikailag korrekt lesz. And then everyone had boarded the elevator. És ezt követően mindenki beszállt a liftbe. Az pedig elindult lefele. Ó, ez tök király, ez tényleg egy lift? Az oké, de jó mélyre megy ez. Azért mondtam, hogy ez politikailag korrekt lenne, de amíg nem mondtam ki, addig nem vétettem semmit. Nickelodeon, az. We're falling. I wonder how far we will plummet. Úgy tűnik ereszkedünk lefele, vajon meddig fog süllyedni? I suddenly have to go to the bathroom real bad. Hirtelen annyira úgy érzem, hogy vécére kell mennem. Ó, kicsi kit néz nagyon. Ja igen. Shuichit nagyon nézi. By all means, go ahead. Nyugodtan, ahogy érzed. Még szép, hogy a robot nem érti azt, hogy ez mennyire illetlen megjegyzés volt. As we waited to reach our destination, I whispered to Shuichi. Miközben vártuk, hogy elérjük a célunkat, a végső állomásunkat, vagy inkább az állomást, a következő állomásunkat, oda suttogtam Shuichinak. Amúgy Shuichi az előzővel kapcsolatban... Úgy gondolom, hogy mindenki valamilyen szinten fél az igazság felfedezésétől. Azonban az emberek, akik képesek felkutatni ezt az igazságot, ők azok, akik eldönthetik akárkinek is a sorsát. If you never know the lies from the truth, tehát hogyha sohasem tudod megkülönböztetni a hazugságot az igazságtól, akkor sohasem tudsz utat választani.
You won't even know if you're on a path. Még azt sem fogod tudni, hogy egyáltalán választottál-e utat. Szóval, hogyha az igazságért harcolsz, akkor... Még akkor is, hogyha ez ijesztő, biztos vagyok benne, hogy te erre képes vagy. És hogyha még mindig félsz, akkor nyugodtan kér segítséget a többiektől. Úgyis ott leszünk, támaszkodhatsz ránk nyugodtan. Csak gondolj arra, hogy mindenkinek segítesz ezzel, és ez fog az erőddé válni. I used to be like you, én is olyan voltam, mint te. I used to be an adventurer like you, then I took an arrow to the knee. Before a piano concert, minden egyes zongora koncertem előtt mindig annyira ideges voltam, hogy azt hittem, hogy el fogom magamat hányni. Annyira körsben volt a gyomrom. És akkor mindig visszaemlékeztem arra a sok emberre, akiket mosolyra késztettem az előadásaimnak hála. Oké, akkor menjünk. It's better to end bad stuff like this as soon as possible. Igen, akkor csapjunk bele, sokkal jobb a rossz dolgoknak minél előbb véget vetni. Those words were mainly for me. Ezek a szavak többnyire önmagamnak szóltak. To inspire me so I would not turn back. Hogy önmagamat inspiráljam annak érdekében, hogy ne fordítsam a hátamat a szituációnak, hogy ne kezdjek el menekülni. After some time, the elevator finally came to a halt. Egy rövid időt követően a lift elérte a végső állomását. The door slowly opened to reveal what awaited us on the other side. Szépen lassan az ajtók kinyíltak, és megjelent előttünk az, ami a túloldalon várt minket. Milyen sokan vagyunk még! Ez nem fog már sokáig tartani. Várjátok, nem tudom, hogy lesz egy külön ment. Valószínűleg be fogja adni. Nem enged menteni. Üdv a próbatételnél! Oh boy, the class trial is finally starting! Már is kezdődik a próbatétel! Finally a game that actually feels like a game! Végre egy játék, ami tényleg játéknak érződik! Just as the prophecy foretold! Pont ahogy a profécia megjósolta! Listen up, from here on, things are gonna get so violent you will wish you could turn back. Figyeljetek, innentől kezdve annyira el fognak durvulni a dolgok, hogy azt kívánjátok, bárcsak ne jöttetek volna ide. That's not true, there won't be any gory or violent scenes, I'm positive. Gyerünk már, ez nem igaz, nem lesz semmi trancsírozós vagy túlságosan erőszakos jelenet, ebben biztos vagyok. This is an authentic replica of a courtroom. Ez egy eléggé valósághű másolata egy courtroom bíróságnak, egy bírósági teremnek, az így. What a bad taste. Jézusom, milyen borzalmas ízlés. Why are you making us do this? Is this fun for you? Miért erőltetitek ezt ránk? Ennyire jó szórakozás ez? Hello, Monokuma. Of course, putting strangers in life or death scenarios is the best entertainment. Még szép, hogy az. Vad idegeneket élethalál szituációba helyezni, ennél jobb szórakozás nincs ezen a világon. Dominik, így jártál. Hogyha most elkezdeném a próbatételt csinálni, felénél teljesen kimerülnék agyilag, mert annyira fáradt vagyok. 2, nagyjából éjfélig tartana szerintem. You're seriously the worst. Te tényleg a legrosszabb vagy. Worst or not, those who have fun are the real winners in this world. Akár borzalmas vagyok, akár sem, azok, akik a végén jól szórakoznak, ők az igazi győztesei ennek a világnak. Ebben amúgy van igazság. Ez nem hülyeség. It doesn't matter what terrible things you do or are done to you, as long as you are having fun. Nem számít, hogy milyen borzalmas dolgokat teszel, vagy tesznek mások veled, amíg jól szórakozol. Wow, this is so sickening, it's almost refreshing. So, how do we get this game going?
Az annyira beteges, hogy már kezd felfrissíteni. Szóval mikor kezdjük a játékot? There are podiums over there. Please stand behind the one with your name on it. Itt van egy pár pódium. Mi ez a pódium? Pódium. Mi a pódium? Köszönöm szépen, emelvény. Emelvény, ez elég olyan furán hangzik. De van ilyen magyar szó, hogy pódium. Na például ezt se ismertem magyar szavak közül. Szóval mindenkinek van egy kis emelvény, ami mögé be kell állnia. Be kell állni mögéjük. Following Monokoma's instructions, we headed to our respective podiums. Miután Monokomának az utasításait követtük, mindannyiunk beállt a maga pódiumja mögé, emelvénye mögé. 12 órás streamet amúgy majd akarok egyszer csinálni, ebből a részből. As I walked toward my podium, an image of his body flashed in my mind. Miközben az emelvényem irányában mentem, hirtelen felvillant az agyamban egy kép róla. Rantaróról. He died without knowing his own ultimate talent. Úgy halt meg, hogy azt se tudta, mi az ő ultimate képessége. No, he was murdered by some horrible lowlife scumbag. Nem, őt meggyilkolta valami borzalmas utolsó rohadék. I will never forgive his killer, that's why. Sohasem fogok megbocsátani a gyilkosának, pontosan ezért rá kell jönnünk arra, hogy ki a tettes, hogy ki felel ezért az egész játékért, és véget kell vetnünk neki. That's all I can do for Rantaronnál. Egyelőre csak ennyit tudok tenni Rantaróért. His killer is in this room with us. A gyilkosa itt tartózkodik velünk egy szobában. The mastermind who's controlling Monokuma and forcing us to play this game. A tettes, aki irányítja Monokumát és véget vetett Rantaro életének, ő erőlteti ránk ezt az egész játékot. I don't think I will ever be fully prepared to find out who that person is. Nem hiszem, hogy teljes mértékben fel vagyok készülve arra, hogy ki is lesz az az ember. But we have to find out who it is, so we can lift our suspicions of each other. Azonban meg kell találnunk a felelőst, különben sohasem tudjuk felszabadítani a kételjeinket a többiekkel szemben. So we can end this killing game, hogy véget vethessünk ennek a gyilkos játéknak. That's why I'm here, ezért vagyok itt. I can't show any fear here. I must fight till the bitter end. Szóval most nem mutathatok félelmet, a legvégéig harcolnom kell. I will face this life or death class trial. Szembe fogok nézni ezzel az életveszélyes próbatétellel. Jézusom! Én sem akarom itt abba hagyni, mert fel vagyok hype-olva, mint az állat. De muszáj, mert örökké fog tartani akkor a stream. Hát normál esetben, hogyha nem olvasod fel hangosan az összes dolgot, akkor tart olyan 3 óráig a próbatétel. Tehát a beleszámolva a plusz időt, amit én még húzok rajta, az olyan 4-5 óra. Tehát, hogyha most belekezdek, nagyon későre fogunk vele végezni. Úgyhogy akkor mára legyen itt a vége. Így jártunk. Kedden folyt köv. Pöppet rövidebb lett ez a stream. Ijjé. Hogyan tudok innen kilépni? Oké. De hogy skilljeink azok nincsenek egyelőre. A felét nincsenek skilljeink. Miért van ennyi skillünk? Várjatok, az előző játéknak miért vannak itt a skilljei? Na mindegy, ezt majd a következő részben megtudjuk. Mára legyen ennyi elég. Ezek az előző játéknak voltak a skilljei, nem? Majd hasonlóak ezek a skillek. Na mindegy. Örülök neki, hogy itt voltatok, srácok. Kedden folyt köv 4-kor, addig is legyetek jók. Lehet venni friendship fragmentekből a skilleket. Mindent értek. Itt a vége, push el, vége. Kedden kös fel a gatyád Regio Trial-nél. Nem lesz egyszerű, ebben biztos vagyok, úgyhogy én már mindenre is felkészültem. Ja, szóval akkor legközelebb találkozunk jövő hét kedden, addig is legyetek jók, kellemes hétvégét mindenkinek.
Vasárnap jön majd megint az új videó. Már megvan, hogy miről lesz. Jaj, de jó is lesz. Szóval akkor addig is legyetek jók, vigyázzatok magatokra, jó pihic, és akkor találkozunk legközelebb majd kedden 4-kor. Sziasztok!